Jó estét kívánok! Ma a vendégünk a Pécs Baranyi Értelmiségi Klubban Ősi Mátyás SZDSZ-es honlapja. Azt kérem, hogy a szokásunkhoz hűen most is önmutassa be először önmagát, mert hogy egyszerűbb, hogyha magáról beszél, mint hogyha kérdésekre próbálunk kiúzni azt, hogy hol született, mivel foglalkozott eddig. Aztán majd belekérdezünk, először én, később a közönség is, de a menete az lenne akkor a ma estének, hogy az első 35-40 percben mi ketten beszélgetünk. Tehát akkor kezdődjön az életrajzom. Mindenek előtt nagyon szépen köszönöm a meghívást. Nagy örömmel jöttem, és nagyon régen voltam itt, mert 1989-ben, még a rendszerváltást megelőzően, talán még emlékeznek a Next 2000-re, egy nagy privatizációs botrányra. Az volt az első és eddig az utolsó, a mai napig az utolsó alkalom, hogy itt lehettem. És arról a találkozóról is nagyon szép emlékeket táplálok magamban. Szerintem akkor többen voltak, de ez érthető, mert egy egészen más történelmi helyzetben voltunk, mint ma. Nagy örömmel jöttem, és még egyszer köszönöm a meghívásukat. Azért lett volna mégis jobb, hogyha az életrajzom tekintetében kérdéseket kapok, mert nem tudom, milyen részletekbe menjek bele. Óvodáskoromnak különböző epizódjaira gondolom nem kíváncsiak. Valami nagy törés történt akkor az életében, ami aztán kihat a parlamenti munkájára, akkor azt ki ne hagyja. Helyes. Akkor azzal kezdem, hogy általános iskolában én egy rossz tanuló voltam, és a magabiszteletem is rossz volt. És egyszer volt egy papírgyűjtési verseny az iskolában. És én elhatároztam, hogy most megmutatom nekik, hogy igenis, én harcrafogható diák vagyok, és vettem magamnak ilyen papírzsákokat, lehetett kapni, ilyen cementes zsákoknak néztek ki, és minden délután tanulás helyett is jártam a kerületet, és mindenhol becsöngettem, és vittem a papírt, hordtam a mélyben naponta, azt kell mondjam, hogy néha 60-70, de néha egy tonnát, egy mázsát is. Hihetetlen mennyiségű papírt vittem, és úgy gondoltam, hogy egyszerűen zerhetetlen vagyok ebben a versenyben, a papírgyűjtésben. És jött az eredményes eredményhirdetés, fölvettem, nem szoktam szépen kiöltözni a gyerekkoromban, akkor szépen felöltöztem fehérin, ami kell, mert tudtam, hogy ez az én napom. És ragyogó arccal álltam ott, hogy várjam, hogy majd be fogom majd zsebelni a különböző elismeréseket, és akkor jött az eredményhirdetés, és akkor az igazgató néni elővette a papírt, és azt mondta, hogy nagyon szépek voltak az eredmények, tessék figyelni a vezetéknevekre, a versenyt megnyerte Komócsin Zolika, a második volt Komócsin Mártika, a harmadik volt, és csak három hét azóta ki, Komócsi, vagy nem tudom, Emőke, vagy mi volt a harmadik testvérpár. Negyediként befutottam, de akkor arra gondoltam, ilyen 8-9-10 évesen, hogy valami nem stimmel ebben az országban. Az kizár dolog, hogy Komócsin Zoltán, azt hiszem, akkor KB titkár is volt, hogy egy ő gyerekei ennyire jobbak lennek, szóval elképzelhetetlen volt, és azt hiszem, ott valami megingott bennem. Szerintem bevittek egy 50 darab Lenin összeest, és akkor az mindjárt összejött nekik a kilóra. Kaptak a pártszékház. Nem, hagyjuk abba az illúziók tártalását, nem vittek ők be semmit, se Lenin, se Marxot, egyszerűen megkapták a papírt. Vagy lehet, még a papírt se kapták meg, ki volt adva az iskolának, hogy ő az első három, azután jöhet mindenki más. Mindegy, meg volt alapozva maga ellenzéki magatartása. Politikai karrieremnek második felvonása, az már jogi egyetemen történt, pénzügyi jogot tanultunk. És a pénzügyi jogon belül, hogy közelítsünk a mai témánk felé is, hát egy nagy teret szenteltek a költségvetésnek. És tanultuk a bevétel, a kiadási oldalt, és én a kiadási oldalt elkezdtem lapozgatni, és azt kerestem benne, hogy Magyar Szocialista Munkáspárt. És nem találtam sehol. Ez engem nagyon idegesített, mert úgy tudtam, hogy az országnak az egyik legnagyobb költekezője Magyar Szocialista Munkáspárt volt, ami amúgy sem helyes, de az, hogy ennek a költségvetésben semmi nyoma nem volt, ez engem arra indított, hogy ezzel érdemes jobban foglalkozni. Tehát ez volt mondjuk a Komócsin történet után a második ilyen nagy lendítő történet, hogy foglalkozzam kicsit politikával. Az egészet megelőzően Budapesten születtem 1954-ben, a dátumnak
nagy jelentősége nincsen. Emlékeznek az 1990-es kampányra. 1990-es kampányban, ugye hát a múltról nagyon sok szó esett. Akkor indokoltam, ma is sok szó esik, ma már szerintem kevésbé indokoltam, és én mindig kiálltam a választóim elé, és azt mondtam nekik, hogy kérem szépen, hogy 1956-ban Rács mögött voltam. Az emberek döbbenten néztek rám, mert azért az életkoromból ez nem következett, és akkor a kérdésre elmondtam, hogy egy olyan gyerekágyam volt, ami rácsosáj volt, és tényleg Rács mögött voltam 56-ban, de hát ez csak egy, mondjuk egy poén volt, ami alkalmas volt, hogy ezeken a régmúlva való visszatekintésen kicsit túl tudjunk lendülni. Egyetem után elmentem egy külkereselmi vállalat jogi osztályára. Hűséges típus vagyok, ezért ottan 8 évet eltöltöttem, és amikor szabaddá vált a pálya, akkor alapítottam egy jogtanácsosi munkaközösséget, amelyből ügyvédiroda lett. Azt most a Fidesz szétgéppuskázta, úgyhogy ez most már nem létezik többet. Viszont amikor nem politizálok, akkor mediálással foglalkozom, erről nagyon szívesen beszélnék, de ez egy politikai fórum, és nem ki valami ilyesmire felhasználni. A dolognak a lényege, hogy ebben a pereskedő országban mindenki harcolni és háborúzni szeret, ami a politikában rendben van, a jogban kevésbé. Én arra igyekszem rávenni a feleket, hogy ne bírósághoz menjenek, hanem peren kívüli egyességgel keressék meg egymás érdekeit, és méltányolják, és állapodjanak meg. Na ez egy érdekes szakma, keresni nem lehet rajta, de nagyon jó élményeket tud az embereknek nyújtani, hogy egymással hadakozó, egymás gyűlölködő emberek hogyan tudnak mégis megállapodni. Épp de hát kérdezni, ez semmi üzlet nincs, azért valamennyi csak van benne. Hát valamennyi van, de az amerikai azt mondaná, hogy a hideg vízre való, hát ezzel nem lehet mondjuk meggazdagodni, ami persze sose jó, mert meggazdagodni nem rossz, de szívesen csinálom, sajnos időm kevés van rá, jönnek a választások, egyre többet kell a kampányon foglalkozni, tehát nem bánom, hogy kevés időm van rá, mert a kampányt és a politikát is nagyon szeretem, mint önök tudják, 1990 óta a Szabad Demokraták Szövetségének vagyok országgyűlési képviselője, foglalkoztam alkotmányjoggal, utána külügyekkel sokat, hiszen a külügyi bizottság elnöke voltam az előző ciklusban, ameddig nem voltam külügyi államtitkár, majd ebben a ciklusban hát sok mindennel foglalkozom, leginkább a kormány visszaéléseit leprezem le. De azért nemzetközi tevékenységemet nem hagytam abba, az Európa Tanács parlamenti közgyűlésének liberális frakciója első helyettes vezetője vagyok, hasonlóképpen a Nyugat-Európai Unió parlamenti közgyűlésében, valamint a Liberális Internacionálé bírójának, tehát ez mondjuk olyan, mint az SZDSZ ügyvívő testülete, a legszűkebb döntést hozó csoport, ennek is tagja. Térjünk is át szerintem arra, ami a plakáton szerepel. Már itt említette, hogy ebben a ciklusban foglalkozik a kormány hibáinak leleplezésével, jelesül a közbeszerzés olyan visszásságaival, a közbeszerzés megkerüléseivel, ami hát azért is meglepő, hogy egyáltalán ez a sor kerület, hogy közbeszerzés megkerülése, hiszen valaha azt gondoltuk, hogy ez egyik nagy vívmány a korrupció kikapcsolásának, és ugye emlékszem, hogy a Fidesz maga is harcolt ezért. Tulajdonképpen mi a lényeg a közbeszerzésnek? Pár szóval azért mondja el, mert noha nagyon sokszor beszélünk róla, nem biztos, hogy mindenki maradéktalanul meg tudja ennek a szónak a jelentését fejteni. Én megígérem, hogy ennek az estérnek egy fegyelmezett interjúlanya leszek, de azért engedje meg, hogy mégis máshogy kezdjem el a válaszomat, mégpedig ott, hogy én 1998 tavaszán ott ültem a Mérleg utcában, jöttek be az eredmények, amelyek hát nagyon rosszak voltak az SZDSZ számára. A választók a koalíciós együttműködésért nagyon keményen megbüntettek bennünket, és láttam, hogy a Fidesz megnyeri a választásokat, és ezt lehet, hogy sokan nem hiszik el a teremben, de ez akkor is így volt. Akkor hátradőltem egy karosszékbe, és azt mondtam, hogy semmi baj. Semmi baj, a Fidesz irányt váltott, elment egy konzervatív jobboldali irányba, és azt mondta magamban, hogy a magyar történelemben először megvan az esélye annak, hogy egy modern, nyugati értelemben vett konzervatív párt jön létre, amely nem historizál, hanem a jövőre koncentrálva, konzervatív értékek mentén természetesen, de irányítja az országot. Na most, önök erre azt mondhatják, hogy Őrsi Mátyás egy álmodozó, és lehet, hogy igazuk van, de
Én nagyon súlyosan és mélyen csalódtam a Fideszben, ezért mindenkitől, aki úgy látja, hogy az ezzel kapcsolatos parlamenti felszólásaim néha indulatosak, azoktól én elnézést kérek, az indulatok valódiak. Mert úgy gondoltam, hogy nem csak engem, hanem nagyon sokakat csapott be a Fidesz, azzal, hogy egészen mást ígért, mint amit hát, teljesített. Most készültem erre a mai estére, természetesen. Engedjék meg, hogy puskázzam. Felolvasnék néhány mondatot a Fidesz programjából. Abból a programból, amellyel ők megnyerték a választásokat. Idézem. Meg fogjuk erősíteni a közbeszerzés ma csak külsőségeiben létező intézményrendszerét. Átláthatóbbá tesszük, annak reményében, hogy a reformmal csökkenteni fogjuk az állam kiadásait, és képesek leszünk megelőzni a visszaéléseket. Különös figyelmet fordítunk, mondja a Fidesz, az állami megrendelések, kezességvállalások, támogatások és engedélyezések külső befolyástalástól mentes döntési rendjére. Ezt ígérte a Fidesz a választások előtt, és ehhez képest kell megnézni, hogy mi történt ebben az országban. Mégis mielőtt megnéznénk, akkor ennek a törvénynek kicsit a lényegét próbáljuk meg. Még fegyelmezetlenebb. Úgy, azt, hogy én illúziókat kelgetek, és ez mennyire helytelen, egy beszélgetés 1995-ben felhívhatta volna a figyelmemet. Én sokat gondolkodtam azon, hogy erkölcsileg helyese erről a beszélgetésről mesélni, de aki megnézi a www.eorsi.hu, ez a reklám helye honlapomat, ott erről szó van, és ott kifejtem, hogy ez miért helyes. Ez egy beszélgetés 1995-ben Orbán Viktor és közöttem, Noordwijkben, ez egy tengerparti hollandiai város, liberális internacionális kongresszusa kapcsán. Ugye akkor mi már kormányon voltunk, és Orbán Viktor azt fejtegette, hogy mennyire hülyék vagyunk, röviden szólva, azzal, hogy, és mennyivel jobban csinálja a Horn Gyula, aki minden utasarkon ígér valamit a tömegeknek, ezt így is kell csinálni, ígérni kell. De mondom, és a teljesítés, azt mondja, ugyan már, amiatt miért fáj neked a fejed. Na most a történetnek a végét mesélem el, megkérdeztem tőle, hogy de Viktor, itt van például a mezőgazdaságnak a helyzete, nagyon nagy baj van a mezőgazdaságban, hát mit ígérnél mondjuk a mezőgazdaságban? Azt mondja, ez nem probléma, mondja, megígérném, hogy mindenki vehet kedvezményes hitellel mezőgazdasági gépeket. De mondom, Viktor, hát mondom, miből finanszíroznád ezt? Azt mondja, mondtam, hogy hülyék vagytok. Ki mondta, hogy megfinanszíroznám? Azt mondja, eladnék hármat, és erről beszélnék. Én erre a mondatra szó szerint emlékszem, hogy ezt mondta nekem, és azt hittem, hogy hülyéskedik. És hogyha csak hülyéskedett volna, akkor nem is mesélném el, mert nem lenne helyén való, de miután úgy láttam, hogy ez kormányzati gyakorlattá vált, ezért úgy gondolom, hogy a magyarországi választóknak joguk van tudni azt, hogy Orbán Viktor mit gondol valójában ezekről a kérdésekről. Nem érdekes, hogy mit csinálunk, az a kérdés, hogy mit mondunk róla, és mennyire erőteljesen mondjuk, erre vissza fogunk térni, és akkor most térjünk rá arra a kérdésre, hogy mi is a közbeszerzés. Hogy nem fogja ezt letagadni az Orbán Viktor, vagy ő is látta honlapján? Orbán Viktor, hát remélem, hogy nézegeti honlapomat, mert sokat tanulhat belőle saját magáról. Hogy a Futó Barnabással újabb kapcsolatba léphet akkor, hogy még egy feljelentés érkezik. Nem érdekel. Ők a múlttal foglalkoznak, meg saját magukkal, én pedig a jövővel szeretnék. Térjünk most rá a közbeszerzésre. Ha megnézi, nem fogja elismerni nyilvánvalóan, nem érdekes. Azok, akik ismerik Orbán Viktor politikát, úgyis elhiszik ezt nekem, mert hát naponta ezt tapasztalják tőlem. A közbeszerzés, ahogy a kérdésben megfogalmazott állítással szemben nem oldja meg a korrupciót, mert a korrupciót önmagában semmi nem oldja meg, hanem csökkenti a korrupciónak a veszélyét. A közbeszerzésnek az a lényege, hogy olyan megrendeléseknél, amely megrendelésekre állami pénzeket költenek, azt mondtam, hogy állami, de ez nem pontos, az önök pénzéről van szó, azokról a pénzekről, amelyeket önök minden év márciusáig be kell, hogy fizessenek adóként, meg évközben levonnak önöktől, ezekből kiadásai vannak,
akkor egy meghatározott értékhatáron felül nyilvánosan meg kell versenyeztetni az eladókat. Ez az értékhatár azért kell, hogyha egy önkormányzat, nem tudom, WC-papírt akar rendelni, akkor azért ne kelljen, mert az ne, de nem is emlékszem, hogy mekkora az értékhatár, nem túl magas, de mondjuk egy autópálya egészen biztos, hogy belefér az értékét tekintve, ne lehessen suba alatt egy zárt ajtók mögött eldönteni, hogy kérem én neked adom ezt a vállalkozást, hanem meg kell hirdetni nyilvánosan, hogy mit akarok fölépíteni, és arra a vállalkozók tehetnek ajánlatokat, és azok között szintén nyilvános döntéshozatali mechanizmus során el kell dönteni, hogy melyik a legjobb ajánlat. Mi ennek az értelme? Az értelme, hogy azok, akik az adó forintokat befizetik, tehát önök, meg azok, akik nincsenek itt, láthassák azt, hogy az ő pénzüket mire költik és miért. Ezt közvetett módon láthatják, a parlament ellenőrző szerepe révén láthatják csak. Tehát mondjuk én nem mehetek azért általában ebbe, hanem mondjuk egy parlamenti képviselő ellenőrizheti azt, hogy a közbeszerzés szabályos volt-e. Nagyon gyorsan témát váltunk, de én ezt szívesen megteszem, nem véletlen, hogy a parlamentnek ma nincs ellenőrző szerepe. Ugye a parlamenti ellenzéknek az a funkciója lényegében, hogy a kormányon számon kéri a döntéseit, ő az ellenzéki parlamenti képviselő elvben hozzáférhet információkhoz, és ezt a nyilvános parlamenti ülés keretében rákérdezhet a miniszterre, aki erre válaszolni köteles. Hát nem véletlen, hogy csak három hetente van parlamenti ülés, és nem véletlen az, hogy semmilyen vizsgálatbizottság nem tud megalakulni, mert ez a kormány nem szeretné azt, hogy önök a parlamenten keresztül hozzáférjenek ezekhez az információkhoz. Ez egy nagyon nagy baj, megjegyzem, mert hát ilyen módon sok tekintetben én tudom, hogy önök közül is sokan nem bíznak a parlamentben, és ezt teljesen megértem, mert nem is lehet benne bízni, főképpen akkor, amikor a parlament nem ülésezik, és akkor tényleg már csak a csatározás és egymásnak a gyalázása marad, ahelyett, hogy érdemi dolgokról lehetne a parlamentben vitatkozni, többek között arról, hogy mire költik el az emberek, magyar emberek által befizetett forintokat. Tehát a közbeszerzés egy nagyon fontos intézményrendszer arra, hogy csökkentse a korrupciónak a lehetőségét, és megfordítom, ott, ahol nincsen közbeszerzési eljárás, ott nő a korrupciónak a lehetősége. Hol kerülte meg a kormány az elmúlt három évben, vagy már több mint három és fél évben a legfeltűnőbben, legfájóban, mondhatom így is pofátlanabbul a közbeszerzési intézményét? Mindenhol megkerülte. Ezek között vannak számunkra is ismeretlen ügyek, és vannak ismert ügyek. Vannak ilyen ügyek, amelyeket önök is ismernek. Én a égbe kiáltóbbnak, és mondjuk a legnagyobb horderejűnek az autósztráda építést tartom. Nagyon szívesen beszélnék róla. Beszéljön az autópályáról. Hogy lett megkerülve ott a közbeszerzés? Nagyon jó a kérdés. Jó a kérdés? Nagyon jó a kérdés. Köszönöm akkor hátradom. Megint puskázni fogok. De azért fogok puskázni, mert beszélni tudnék róla szabadon, de adatokkal szeretnék önöknek szolgálni. Mit mondott a kormány, hogy miért kell megkerülni a közbeszerzést? Miért jobb, ha megkerülje a közbeszerzést? Miért jobb, hogyha odaítéli? Három dolgot mondott. Azt mondja, hogy gyorsabb, ami logikusnak tűnik, mert a közbeszerzés, ha eltart mondjuk három hónapon keresztül, vagy négy, akkor ezt meg lehet takarítani, de térjünk rá majd vissza, azt mondja, hogy gyorsabb. Azt mondja, hogy olcsóbb, és azt mondja, hogy a magyar vállalkozóknak adja oda, és nem külföldieknek. Én kezdeném ezzel a harmadikkal, hogy jó-e az, hogy külföldi, ez egy fontos szempont-e. Szerintem fontos szempont, hogy magyar vállalkozó építse az autópályát, főképpen akkor, hogyha jó minőségben, olcsón tudja azt adni. De önöktől kérdezem, hogy fontos-e magyar vállalkozónak adni az autópályát, akkor, hogyha ez a másfélszeresébe kerül az autópálya, annál is inkább, mert ezt önök fogják kifizetni. A kormánynak nincs pénze. A kormánynak az a pénze, amit önöktől beszed, a magyar vállalkozótól beszed, és hogyha ezt mondjuk tételezzük fel, hogy a közbeszerzési pályázatot egy külföldi nyeri meg, és olcsón
jót szolgáltat, akkor ez éri meg nekem, mint adófizetőnek, vagy pedig az, hogy dupláron odaadja egy magyar vállalkozónak? Ez nem kérdés, nyilván az átlag állampolgárnak, és abból van azért több már autópályaépítés ügyben, mert abban mondjuk érintett 10 millió ember, és az építésben meg érintett 1000 ember, az éri meg, hogyha olcsóbban kapja meg az ország az autópályát, de vajon tényleg... Meggyőzött. Tényleg drágább-e így? Mi erre az adat, hogy drágább így, mint a közbeszerzéssel intézték volna? Elmondom ezt is. Kérném szépen, a M3-as autópályáról beszélek most. Az M3-as autópályának az építési költsége Füzesabonyig, tehát addig, ameddig azt a Horn-Kunce kormányban Locz Károly miniszter vezetés alatt építették, 1 kilométer autópályának az építkezési költsége 800 millió forint volt. Óriási pénz. 1 kilométer 800 millió forint. Füzesabony után, tehát az az autópálya rész, amit a jelenlegi kormány épít, most ott tartanak, hogy 1,09 milliárd forintba kerül az autópályának 1 kilométerre, de van még ott egy alap, amelyet föl fognak használni, aminek alapján szakértők szerint építési költség fölmegy 1,2 milliárd forintra kilométerenként, ez pedig testvérek között is számolva 50%-kal magasabb, mint az előző időszak autópálya építésének költség. 50%-kal többe kerül. De volt azért közben infláció. Ebbe az inflációval ki van igazítva. Tehát ez az inflációval ki van igazítva. De beszéljünk ennek a hatékonyságáról is. Antal kormány idején történt 100 kilométer fél autópálya felújítás, 28 kilométer autóút, M0-ás leginkább, és 30 kilométer gyorsforgalmi útépítés. A Horn-Kunce kormány alatt épült 160 kilométer autópálya, és 60 km autópálya felújítás. Orbán kormány alatt épült 90 km fél autópálya felújítás, és 20 km fél autópálya felépítése. Csak még egyszer hadd mondjam el a számokat, amikor mi voltunk kormányon, 160 km teljesen új autópálya, mind a két nyomvonallal, Orbán kormányál 20 km fél autópálya. Tehát azt, hogy mennyivel gyorsabban és többet lehet építeni, azt hiszem, hogy ez a válasz, ezt kellően meg lehet válaszolni. De megmondom, miben világbajnok az Orbán, ránk fel az Orbán kormány egy valamiben, koncepciók gyártásában viszont verhetetlen. Amikor kormányra kerültek, akkor elkészült egy autópálya koncepció, amely 10 éves távlatban megszabta, hogy mennyi autópályát hogy kell építeni. Ez a későbbiekben egy 5 éves koncepcióra szűkült, és csodák csodája, ahogy jönnek a választások, előálltak egy 15 éves autópályaépítési koncepcióval. A végrehajtáshoz nem kezdtek el, csak tessék emlékezni arra, hogy nem kell eladni a mezőgazdasági gépet, elég eladni 3-at, és arról kell beszélni. Nem kell autópályákat építeni, koncepciókat kell gyártani, meg kell építeni 20 kilométert, és arról kell beszélni. Azt kell mondani, hogy ez olcsó volt. Hogyan lehetett ez törvényileg megindokolni? Tehát mivel tudta megkerülni a közbeszerzést, mi volt a fő adója az Orbán kormánynak? Találtak egy kiskaput a törvénybe, amelyre én most nem emlékszem pontosan, hogy melyik paragrafus és pontosan mit mond. Azt tudom, hogy ez a közbeszerzési törvény 1995-ben született, tehát a mi kormányzásunk alatt. Én büszke vagyok erre a törvényre, hogy megszületett, és sajnálom, hogy ilyen kiskapu benne maradt, amely egyébként egy jóhiszemű kormány számára sose lehet volna kétséges, hogy kell-e beszélgetés, vagy nem kell közbeszerzés. Egy rosszhiszemű kormány, amely meg akarja kerülni a törvényes rendelkezést, ezt nyilván kihasználhatta. Nyilván beszélünk majd a jövőről is. Ha ez a kormány le lesz váltva, amiben én nagyon bízom, akkor az egyik feladatnak annak kell lenni, hogy most át kell nézni, hogy egy rosszhiszemű kormány, amely a kiskapukat keresgéli a törvényben, ezeket hogy lehet betömködni, hogy a jövőben ne lehessen ilyennel élni? Na most nem hiszem, hogy a jelszavak érdekében csinálta, hogy a magyar vállalkozókat pénzhez juttassa. Mi itt az embernek a hátsó gondolata? Vajon miért csinálta, hogy megkerült a közbeszerzési eljárás? Na, ilyenkor szoktam belesodródni abba, hogy följöntenek rágalmazásért, és ezt most... Maga ügyvéd meg tudja védeni magát. Hát eddig még szabadlábon védekezem, kétségkívül. Gondolom beszélünk majd Schlecht ügyről is, még nem.
Hát klientúra építés folyik. Odaadták ugye az autópálya építést egy cégnek, ez a Vegyépszer. A Vegyépszer egy nagy magyar vállalat. Soha a történelmében nem épített még autópályát. Soha. De most ő építi ezt az M3-as autópályát, ő újítja fel az M7-es autópályát, minőségi problémák merülnek fel, múltkor Keller képviselő úr, úgy volt, hogy ketten ülünk itt, nem tudom, hogy mi nem tudott eljönni ma, bemutatta a kamerák előtt, hogy töredezik az autópálya. Az emberben egyet lehet tudni azt, hogy Orbán Győző, akit szoros családi kapcsolatok fűznek a miniszterelnökhöz, ő szállítja rendületlenül a Dolomitot. Most már az M3-ashoz is, nem csak az M7-eshez, úgyhogy van, aki jól jár az előten, egészen biztos. Természetesen nem csak az Orbán családra gondolok, arra is gondolok, de hát nyilván sokan a Fidesz gazdasági klientúra építésből jelesre vizsgázott, már a kormányra kerülés előtt is ezek a Fidesz körüli cégek, amelyek milliárdokat hoztak létre, többek között a Postabankból. Hát ebben a Fidesz mindig nagyon jó volt. Beszéltünk még kicsit a pénzről. Egyébként hol lehet még kivenni? Rendben van az Orbán Győző, de hát azért még vannak itten, gondolom, olyan információk, hogy hol lehet kivenni még a pénzt, milyen módon, milyen csellel esetleg legalizálni a pénzkivételt. Van erről valamilyen információjuk? Hát kérdőm, vagy még korai, mert hogy nem lehet ellenőrizni az egészet. Hogyha egy autópálya kilométer szakasznak 800 millió forintba kell kerülnie, annyiból kihozható. De mondjuk a Vegyépszer nem ért hozzá, ezért legyen 900 millió. Hogyha kilométerenként 1,2 milliárd forintot kap érte, akkor akárhogy is számolom, ez kilométerenként 300 millió forint nyereség. Kilométerenként minden kilométerre 300 millió forint nyereség. Ezt mind értem, csak hol tudja kivenni és hova tudja eldugni ezt a pénzt? Van erről valami sejtésük? Mert hiszen azt a pénzt az beszedi, valamire újra kifizeti, de hol tudja a saját klientúrájának a zsebébe belerakni a pénzt? Az egy másik történet, de a fejlesztés. Ne, ugye hát én engem nem engedem. Szóval ötletet szeretnénk kapni valahogy. De... Kormányra készülnek? Nem tudom, pénzre szeretnénk jutni. Jó, ez... Jobba kell lenni a Fidesszel, nagyon jobba kell lenni. Kazettákat kell neki eladni és vásárolni, mint ahogy Földi László megtette. Földi Lászlóból egy nem akarom ezt bántani, nyilván egy nagyon jó titkosszolgálati tiszt volt. Biztos vagyok benne. Földi László azáltal, hogy Kövér Lászlót kiszolgálta, emlékeznek a megfigyelési ügyre, hogy egy kazettát megvásároltatott valakitől, így a Fidesznek segített, ma ő az ország egyik első számú vállalkozó. Hihetetlen jó az ötlet. Megveszi a Defendet, és nem kell fizetni érte semmit. Semmit. Hitelbe kapja, a Defend másnap kap sok milliárdos megbízást, és abból a pénzből, ami így befolyik, abból fizeti ki. Szóval egy filérjében nem kerül. Fantasztikus. Ilyeneket javaslok, hogy tessék megfontolni. Jó, hát minden esetre szerettünk volna valamit még tudni arról, hogy lehet a pénzt kiszedni ezekből a cégekből, de emiatt aztán mondják azt, hogy a Fidesznek tulajdonképpen létkérdéssé vált, hogy megnyeri a 2002-es választást, mert hogyha nem nyeri meg, és megkaparják ezeket a közbeszerzéseket, vagy esetleg még meg lehet találni valamilyen adóhivatali memóriába, számítógép memóriába a Schlecht-ügynek, tehát a Fidesz közeli cégnek, a Josip Tóth, Kaja Ibrahim cégeknek a valós történéseit, adóelmaradásait, akkor a Fidesz politikusok nem ellenzéki politikusok lesznek, mint hanem néhányan esetleg börtönbe is kerülhetnek. Hát igen. Én úgy gondolom, hogy ez így helyén való lenne. Ez tényleg erről szól ez a meccs már? Én úgy gondolom, hogy ez helyén való lenne két okból. Az egyik ok az az, hogy az egész ország, én állítom, hogy még a Fideszre szavazók is érzik, hogy itt nagyon-nagyon sok pénz megy el Fidesz zsebekbe. Hadd ne nevezzem meg az illetőt, de egy konzervatív volt nagykövet, tehát Antal kormány része volt nagykövet, azt mondja nekem, hogy ő még ilyet nem látott, hogy ilyen rövid idő alatt ennyit rakott volna egy kormány zsebre, mint a Fidesz kormány, és azt mondja, hogy ez számára, aki ellenzéki volt, akkor, amikor a Next 2000 ügyben én itt jártam, hót ellenzéki volt, azt mondja, hogy most a Medgyessy Péternek kelljen szurkolnia, hát ezt el nem tudta volna képzelni. Meg amikor
az Antal kormány volt ugye hatalmon, és mi ellenzékben, és akkor nagy csaták voltak, és azt mondja, hogy hát ő, ha akkor neki valaki azt mondja, hogy ránk fog szavazni, hát el nem hitte volna. És azt mondja, hogy ránk fog szavazni, és szurkol az MSZP-nek, hogy ezeket verjék le, mert ilyen rövid idő alatt ennyi pénzt zsebre vágni, ennyire éhes farkasokat ő még nem látott. Beszélnék a pénzről, hogy önök mit vesztenek még ezeken a dolgokon, jó? Autópálya ügyben. Hát nem véletlen, hogy én nem szeretek az Európai Unióra hivatkozni, hogy szokták mondani politikusok, hogy ez EU-s előírás. Én ezt nem szeretem, mert ettől még ez lehet rossz. De azért úgy gondolom, hogy nem véletlenül az Európai Unió tagállamai jobban állnak, mint csatlakozni vágyó országok, és ennek az egyik oka az, hogy nagyon jól meg tudják fogni a közpénzek elköltésének a módozatait, hogy ne lehessen szétszórni a pénzt. Európai Unió azt mondja, hogy ő szívesen beszáll a magyar autópálya építkezésbe, nagyon szívesen beszáll. Lengyelország 150 millió ekült kapott, Csehország 10 millió, az nem túl sok, Bulgária messze van az EU-tól 24, Románia is 40 millió ekült kapott az Európai Uniótól. Azt mondja az Európai Unió, hogy ő neki egy feltétele van, hogy azt a pénzt, amit odaad, ezt autópályára költsék. És ne zsebekbe menjen. Ennek, azt mondja az Európai Unió, az a feltétele, hogy közbeszerzési úton költsék el a pénzt. És odaadja. Az M3-asra 83,5 millió ekült kértünk volna, az M7-esre 57,7 ekült. Összeszoroztam ezt, 37 milliárd forint. Még egyszer, 37 milliárd forintot kapunk az Európai Uniótól erre a két autópályára, hogyha közbeszerzési eljárással írják ki a vállalkozásokat. Azt mondta az Orbán kormány, hogy akkor köszönjük, nem kérjük. Nekünk nem éri meg 37 milliárd forint, inkább azt mondja, hogy odaadom a... Szóval én teljesen el vagyok képedve a dolgom, hogy a dolognak mekkora a tétje. Ha Magyarország belép az Európai Unióba, a jelenlegi támogatásnak 15%-ét kaphatjuk meg, hogyha a közbeszerzési eljárás keretében írjuk ki a vállalkozásokat. Kérem szépen, ez 550 milliárd forint lenne. Én nem tudom, hogy felfogható összegnek a nagysága. Mondjuk 100 milliárd forintból, vagy 130-ból a magyar egészségügy így rendbe tehető. Így. Egy év alatt. Hát még kellnek reformok, ez igaz, beszéljünk majd erről, de körülbelül ennyi pénz kéne ahhoz, hogy a reformot, tehát az, hogy sokat szeretnék erről beszélni, hogyha a moderátor, műsorvezető ezt megengedi, de ehhez képest még egyszer 550 milliárd forintról van szó. A strukturális alap egyébként az meg 500 millió forint, ki sem merem mondani, 1300 milliárd forint. Na most az a kormány, amelyik azt mondja, hogy ez nekem nem kell, mert én inkább el akarom dönteni, hogy odaadom a vegyépszernek, és a papa szállítsa a Dolomitot, hát ettől indulatos vagyok. És én úgy gondolom, hogy ha ezt a magyar emberek megértik, ők is ettől indulatosak lesznek. És ennek még nincs köze a bűncselekményhez. A bűncselekmények persze ott vannak a háttérben. Én azért gondolom azt, hogy a következő kormánynak meg kell indítani a különböző büntetőeljárásokat két okból. Az egyik ok, hogy az igazságosság ezt követelni. Szóval én azt én tűrhetetlennek tartom, hogy egy nyomorult vállalkozó, aki hát tényleg iszonyú nehezen tud egy napról a másikra meglenni, mert nincsenek ilyen pótvei kapcsolatai és bevitelei, nem fizet be egy adót, vagy eltitkolja, számlát hamisít, elviszik bilincsbe. Ami egyébként lehet, hogy rendben van. Mondjuk a bilincs nem kéne, mert az ronda, de persze, elindul a büntetőeljárás. És amikor kormány szinten ez milliárdokról, vagy százmilliárdokról szól, és szabadon kóstolhatnak, úgy érzem, hogy ez az ország morális állapotát szétszúzza. És szerintem hát egy 19. századi jogelv a törvény előtti egyenlőség megköveteli, hogyha valaki bűncselekményt elkövet, akkor ezért feleljen.
De nekem van egyébként egy pragmatikusabb elképzelésem is, ez pedig úgy hangzik, hogy ha a következő kormány, mondjuk legyen egy MSZP-SZDSZ koalíció, ezeket a büntetőeljárásokat megindítja, annak lesz egy nagyon komoly haszna az ország számára, mégpedig az, hogy akkor ez a kormány tudni fogja, hogy ha leváltják őket 2006-ban, akkor velük szemben is megindítják a büntetőeljárásokat, hogyha korruptak. Mi ennek az előnye? Hogy nem lesznek korruptak. Mert hogyha morális fék hiányzik, akkor féljen az a miniszter. Féljen attól, hogy az a kormányfő, féljen attól, hogyha ő ilyen dolgokat művel, akkor vele szemben is meg fog indulni. Szóval én most már ott tartok, hogy mindegy, hogy milyen eszközökkel, ha törvényesek, de meg kell szüntetni ezt a hihetetlen rablást. Tehát ezért gondolom azt, hogy helyes lenne, hogyha... Érintőlegesen az előbb említette, hogy remélem, van olyan... Remélem, hogy nem érintettem senkit személyében. Mindjárt várható valami ellenlépés, de azért bízunk benne, hogy megúszunk. Szóval az előbb említette, hogy azért van olyan konzervatív politikus, vagy konzervatív erőköz közel álló állampolgár, aki egyszerűen azt mondja, hogy ezt ő nem hitte volna, hogy ezt meg lehet csinálni, és elege van az egészből. Én is tapasztaltam már ilyet, én is beszéltem már ilyennel, ugyanakkor azt is nagyon sokan az említettek közül hozzáteszik, hogy ők azért akkor is legközelebb is a Fideszre szavaznak. Mivel tudja elérni mégis akkor a Fiatal Demokraták Szövetsége, hogy noha azért a normális emberek átlátnak a szitán, tehát tudják, hogy itten valóban kisibolt pénzek lehetnek, tehát nem a közjóért van ez a közbeszerzés megkerülése, meg azt is látják, hogy másod is rendkívül agresszíven próbálnak megszerezni hatalmi ágakat. Vajon miért van az, hogy mégis ettől a Fidesznek a népszerűsége a saját szavazótáborában, illetve még az ingadozók között sem csökken, sőt? A Liberális Internacionális Ljubljanai bűróülésén, ahol Orbán Viktor ott volt, hogy bejelentse távozását, még az ő jelenlétében beszélgettünk erről a Fidesz kilépésről, és én azt mondtam, hogy az Orbán Viktor egy tehetséges ember. Az Orbán Viktor megkért, angolul folyt a tárgyalását a többiek előtt, hogy legyek kedves ezt megosztani a magyar választókkal, és íme megteszem. Tehetséges ember, ez egy nagyon okos ember, nem szabad lebecsülni. Tovább megyek, hogyha Orbán Viktor nem csak tehetséges lenne, hanem lenne neki kellő morális töltöttsége, Orbán Viktorból korunk igazán nagy államférfia és miniszterelnöke lehetne, aki sok cikluson keresztül hatalma lehetne, és az utókor úgy emlékezhetne rá, mint a legnagyobb magyarokra, mert a tehetsége ezt megadja. Miben tehetséges Orbán Viktor? Most nem beszélek a pénzekről, abban is nagyon tehetséges, de abban is tehetséges, hogy hihetetlenül sikerült neki ezt az országot megosztania. Orbán Viktor által sugallt képében, azért fogalmazok ilyen komplikáltan, mert ő tudja, hogy nem így van. Példát mondjak, Orbán Viktor tudja, hogy a bokros csomagnak köszönhetik a magyar gazdaságnak a sikerét. De ez nem zavartatja őt abban, hogy állandóan ezt szapulja, abból kiindulva, hogy az emberek erre válaszol, hogy ezt elhiszik neki. Szerintem nem olyan sokan van, de mindegy. De számára a pártpolitikai pozíció nyerés minden másnál fontos. Ő ezt az országot megosztotta jókra és rosszakra, hogy persze ők a jók és mindenki más a rossz. Ez olyan sikerrel csinálta, hogy nagyon sok Fidesz hívő, miközben látja, hogy Orbán Viktor mit csinál, annyira megutálta a másik oldalon levőt, hogy azt mondja, hogy akkor oda nem lehet szavazni. Na most, én nekem az a véleményem, hogy ez az országnak ez a nagyon mély megosztása, ez a Fidesznek, a Fidesz pártnak, illetőleg Orbán Viktornak személyében biztos, hogy jó, mert segíti, hogy ő mag erős legyen, az országnak pedig drámai. Mert az, hogy emberek most már a piacon azt szerint hát ütközzenek meg, hogy ki baloldali, vagy liberális, vagy ki keresztény magata, ez egy őrület. Hát ilyen egy normális országban nem létezik. Azáltal, hogy ezt a megosztást megtette, hogy ilyen gyűlölködés folyik az országban, mint ami folyik,
ezzel tudta elérni azt, hogy neki sok szavazója marad, és elérte azt is, hogy a MIÉP így meg tudott erősödni. De megjegyzem, azért mondom csak ezt a példát, nem kell engem ebben sajnálni, csak a képhez tartozik, hogy azért az én házamra bedobtak egy kézigránátot, ugye, körülbelül egy évvel, másfél évvel ezelőtt. Na most ez nem egy normális ország, szóval én senkit nem bántottam, én ütöttem senkit, de az országban ez a gyűlölet nyomán egyesek arra gondolnak, hogyha ezek ennyire gonoszak, mint amilyen én vagyok, akkor még az se bűn, hogyha egy kézigránátot dobunk a házára. Szóval ez én az ország szempontjából egyébként tényleg drámainak tartom. Mindemellett nem csak kézigránátot dobtak a házára, hanem hát hamarosan perbe is szólítják, mert a támadásai miatt a Schlecks Csaba ugye érintve, vagy hát rá megrágalmazva érzi magát, és emiatt kénytelen lesz bíróságon is védekezni. Én ezt meg kell mondjam, kicsit sajátosabb, de veszélyesebbnek érzem, de a kézigránátot. Nem tudom maga, hogyan érzi ezt a leendő pert, mert elég nehéz kivédeni valamit, ha egyszer azt a másikat ugye felmentették. Hát, hogy melyik a veszélyesebb, azért megkérdezném a kislányomat, aki utána hetekig nem aludt, szóval azért ne becsüljük le ezt a dolgot. Képzeljék el, hogy 11 órakor éjszaka egy gránátrobban. Képzeljék el, valaki kint van a kertben, és valakit eltalál. Szóval azért ezt inkább arra gondolok, igen, inkább arra gondolok, hogy egy olyan gyakorlat lesz akkor itten, egy olyan gyakorlat veszi a kezdetét, ami által a parlamenti bírálatnak esetleg nem lesz helye. Jó, térjünk át a perre. De a demokráciát érzem kicsit itten megtámadva ebben az ügyben. Azt mondta, hogy per előtt állok, ami nem felel meg a valóságnak, mert perben vagyok, és per előtt is állok. Engem a defend is följelentett. Azért, mert elmondtam volna az igazságot. Hihetetlen volt, hogy azt mondja a defendnek a gazdasági igazgatója, a bírósági tárgyasanyi, hogy kikérem magamnak, hogy a defendet a Fidesz házi cégének minősítség. Na most ennél szórakoztató dolgot nem tudok elképzelni, de ez nekem örömet fog mondjuk okozni. Ezt zárójelbe teszem, mert az okozni örömet, hogy az ország komoly dolgaival lehetne foglalkozni, de azt bebizonyítani a bíróságnak, hogy a Defend tényleg a Fidesz házi cége, hát ez egy több órás mutatvány lesz, de szívesen fogom megtenni. Hát Schlecks Csaba ez egy különleges figurája a magyar közéletnek, tudják a történetet. Van egy magyar állampolgár, 12 egy tucat, Schlecks Csabának hívják, egyetlen egy nap alatt, sétál Budapesten, különböző utcákon, egy nap alatt szembe jön vele 15-ször egy Kaja Ibrahim nevű török, minden alkalommal rátuk már egy céget, véletlenül az összes cégnek igen nagy nagyságrendű adóhátralék, adótartozása van, egyetlen nap alatt egy tucatnál több céget elad, és akkor azt mondja, hogy ártatlan. Szóval én tényleg volt egy felmérés egyébként, a magyar lakosoknak a fele nem hiszi el, hogy az ügyészség ebben pártatlan volt, és azt gondolja, hogy Schlecks Csaba bűnös, és hát nyilván joggal gondolja, az, hogy csak a fele, csak attól van, hogy ügyészség leállt, és persze valami hatás ennek van, ez a történet, ez az égvilágon senki nem hiszi el. Schlecks Csabát nem mentették fel, tehát jogilag nem fog megállni az ő vágya, azt mondták, hogy nem bizonyítható, ha jól emlékszem. Én nem félek ettől a pertől, csak azt sajnálom, hogy időm ilyen dolgok. Ezek ilyen butasságok, és erre nyel idő. Önnek igaza van, hogy ez magyar demokratikus kultúra fejlődése szempontjából nem a legkívánatosabb. Önök persze joggal mondhatják, hogy akkor én miért jelentem föl, ez vajon ez része a magyar demokratikus kultának. Én azt tudom csak erre mondani, hogy ha én bűnös vagyok, akkor a felbújtóm Orbán Viktor. Ugye, aki valahányszor a parlamentben felállok, és elmondom azt, hogy kérem szépen itt van ez az eset, és én úgy érzem, hogy ez szabálytalan, és úgy érzem, hogy itt visszaélések történtek, én úgy érzem, hogy itt közpénzeket, rossz szó, önök pénzét lopják és viszik el, és miért van a miniszterelnök úr véleménye, mindig azt mondja, hogy tessék följelentést tenni. Hát, hogy én akkor megtettem a följelentést. Ha rosszul tettem, akkor a miniszterelnök felbújtott. De hát ez nem helyes. Ön feljelent meg, hát az SZDSZ és a más SZDSZ politikusok is nagyon sokszor szóvá tesznek olyan
visszásságokat, amikről már itt beszélt az est folyamán, és 50%-os támogatottságot élvez bizonyos felvetésük, miszerint ebben az ügyben igenis Lex Csabát bűnösnek érzik, meg a Fidesz Hold udvarának a vállalkozásait, az ügyészséget befolyásoltnak érzik. Mindez a százalékos arány, hogy 50%, ez mintha nem jelenne meg viszont az SZDSZ támogatottságában. Nagyot ugrottunk, én tudom, de beszéljünk egy kicsit az SZDSZ-ről is. Persze nem gátolom meg, hogy fegyelmezetlen riportalanyként vagy interjúalanyként még ne lapozzon vissza ahhoz, amiről beszélni szeretne. De valójában mivel magyarázható, hogyha ennyi tartalmas kritikát tudnak megfogalmazni, mégsem tud az SZDSZ-nek a támogatottsága annyira növekedni, hogy bizton arról beszélhessünk, hogy masszív tényezője lesz a következő parlamentnek is a párt? Az SZDSZ passzív tényezője lesz a következő parlamentnek, én nekem ebben semmi kétségem nincs. Az SZDSZ nincs könnyű helyzetben, ezt én egy percig nem tagadom, és ennek az oka részben az, amiről a korábban beszéltem, hogy az ország olyan mértékig megosztott Orbán Viktor politikájának következményeképpen, hogy középen nincs hely. Tehát ugye egy normális országban van egy jobb oldal, van egy közép és van egy bal oldal, Magyarországon nincs közép, mert középen ott géppuskáznak. Ugye valaki, képzünk egy frontot, egy háborút, aki a két hadsereg között van, azt szétgéppuskázzák. Na most ezért középen emiatt nem tud lenni. Egy német liberális párt azt tudja mondani, hogy kérem szépen, most ellenzében vagyok, legközelebb meglátom, hogy a szocialistákkal, vagy pedig a CDU-val kerülök kormányra, mert az a gyűlölet nincs, mint ami Magyarországon létezik. Vagy vehetjük az angol példát, a liberális demokraták, mondjuk ott mindig egy pártból áll a kormány, de néha mérlegelik, hogy ezzel tudunk együtt menni, néha meg azzal. Hol ezzel értünk egyet, hol azzal. Az igazság az nem abszolút, mindig vannak részigazságok, és lehet néha az egyiknek igaza, néha a másiknak. Az SZDSZ ellenzékből támogatta azt, hogy a társadalombiztosítási alapot azt vegyék ki az önkormányzatát szüntessék meg, mert úgy éreztük, hogy abban a Fidesznek igaza volt, hogy az rengeteg pénzt vitt el. Aztán szerettük volna, hogy a Fidesz ígéretének megfelelően bevigyék parlamenti hatáskörbe, és ne a kormány alatt működjék, ezt nem értük el. De tudtuk még a Fidesznek is igazat adni akkor, amikor igaza volt. A Postabank menedzsmentjének a menesztését tudtuk támogatni, mert úgy láttuk, hogy Prinz Gábor valóban nagyon sok postabanki pénzt rossz helyre költött el, megjegyzem, két fő helyre költött el, részben az MSZP-nek, részben pedig a Fidesznek. Hihetetlen sok ment a Fidesznek a postabankban. De hiába adunk igazat néhány kérdésben mondjuk a Fidesznek, nem olyan a magyar belpolitikai helyzet, hogy azt tudjuk mondani, hogy ez a párt középen van. És hát beszéljünk majd Demszki Gáborról is, gondolom. Mindjárt ez összefüggésben áll ezzel. Nem, csak azt szeretném még előtt mondani. Nem megkerülhető nyilván. Azt szeretném mondani, hogy az SZDSZ-nek a mostani nehézségét az okozza, hogy középen nincs tér, terület nincsen. Ha az SZDSZ-nek főképp a mai helyzetben csak azt tudja mondani, hogy ezt a kormányt mindenáron le kell váltani, a mindenáron úgy kell érteni, hogy minden alkotmányos eszközzel le kell váltani, és ezzel hát nyilván az MSZP-hez sorolódunk, az MSZP, mint minden országban ilyen szocialista párt, erősebb, mint egy liberális, ez nekünk most átmenetileg nehézséget okoz, de meggyőződésem szerint, ahogy konszolidálódik a magyar belpolitika, úgy fog az SZDSZ megint megerősödni. Én ettől abszolút nem tartok, mert hát Magyarországon nagy szükség van egy liberális pártra. Szokták mondani, hogy tessék megnézni a német liberálisokat, azok sem nagyobbak. Most erősödtek, ilyen 6-7%-on vannak ők is. Igen ám, csak hogy Németországban mind a szociáldemokrata párt, mind pedig a CDU valamelyest liberális párt. Tehát ott az úgynevezett liberális minimumot mind a két nagy párt osztja, ez nyilván kihúzza a talajt egy liberális párt alól. Mert hogyha az emberi jogok kérdésében, a gazdaság működésének kérdésében, az állam szerepe kérdésében. Ezek a pártok osztják a liberális párt által hirdetett elveket, ott kicsi a hely egy liberális pártnak. Na Magyarországon még ettől messze vagyunk.
hogy akár a Magyar Szocialista Párt, akár a mostani konzervatív párt, a Fidesz liberális eszméket osszon. Nem osztja. Kifejezetten antiliberálisak sok tekintetben, hát ezért egy konszolidáltabb helyzetben egy liberális pártnak Magyarországon akár 20%-a is lehet és lesz is. Azt már elmondta, hogy tulajdonképpen a Fidesz az hogyan húzta ki önök alól a szőnyeget. De vajon a saját cselekedeteik azok mennyiben rontották a pártnak a megítélését, támogatottságát, illetve hagytak-e ki valamilyen nagy lehetőséget az elmúlt 3 évben, hogy megerősödjenek? Hogy látja ezt? Én mondjuk egy nagy lehetőséget nem tudok, amit kihagytunk volna. Nem hiszek egy varázspálcában, amit ha megsuhintunk, akkor felszaladunk, és ha nem suhintjuk meg, akkor elesünk, de egészen biztos, hogy számos lehetőséget kihagytunk, amivel jobban kellett volna élni. Nyilvánvalónak tartom, hogy a tavalyi, vagy ez év közepén a pártelnökváltásat nem segített a pártnak. Egy ilyen sokszoros pártelnökváltást általában nem szeretik a választók, de hát ez szükséges, úgy látszik, hogy ez szükséges kirándulás volt, a közép felé tett kirándulás. Én úgy érzem, hogy most egy jó vezetés vezetése, figyelemmel kísérem Kunce Gábornak a közszerepléseit is, én nagyon meggyőzőnek találom, úgyhogy én kifejezetten optimista vagyok. Még annyit, mert annál, hogy Kunce Gábor hogy szerepel, meg az SZDSZ ügyvivőtestülete hogyan szerepel, ennél van még egy talán fontosabb eleme annak az optimizmusnak, hogy az SZDSZ-nek miért fog megerősödni. Az ország előtt álló legnagyobb problémák, mondjuk sorrendbe szedve egészségügy, a gazdasághelyzet és a korrupció. Most ezek közül mondjuk legalább kettőben, tehát az egészségügyben és a korrupció, nem csak a korrupcióról beszélés, hanem a megoldás kérdéseiben, mert ez az igazi kérdés. Én szapulhatom a kormányt éveken keresztül, attól nem fog senki rám szavazni. De ha megmondom, hogy hogyan kívánunk fellépni a korrupcióval szembe, mit fogunk tenni, hogyha kormányon vagyunk, azért, hogy visszaszorítsuk, ezért már lehet támogatást nyerni. Tehát egészségügy és korrupció visszaszorításban az SZDSZ-nek olyan mondani valója van, amelyet nem oszt se a Fidesz, és még a Szocialista Párt sem oszt. És ezekben a kérdésekben az SZDSZ-nek a magyar lakosság körében abszolút többséget élvező álláspontja van. Hadd mondjak egy példát az egészségügyről. Az egészségügynek a válságról most nem is kell beszélni, mert annyira világos mindenkinek, akár beteg valaki, akár egészséges, tudja, hogy mi a helyzet. És azt látom, hogy a két nagy párt, a Fidesz, meg az MSZP abban folytat egy versenyfutás, hogy ki ad több pénzt az egészségügynek. 120 milliárd, 140, repülnek a számok, de azt, hogy ez a, mondjuk egy 150 milliárd forint, hogy ennek a egészségügybe pumpálásától mitől fog jobban működni az egészségügy? Hát erre egyik párt sem ad választ. Én nem hallottam még egyik pártot sem erről beszélni. A Fidesz most elkezdi privatizálni az egészségügyi intézményeket, amely jelen állapotában nem más, mint szabad rablás, és ettől még senki nem látja azt, hogy önmagában egy privatizált egészségügy mitől fog jobban működni, hogyha az odavezető pénzek ugyanúgy titkoltan és nem ellenőrizhető módon kerülnek felhasználásra. Az SZDSZ-nek van egy álláspontja, hogy ezt a mostani egészségügyi pénztári rendszert ezt föl kell robbantani, ez működésképtelen, ez olyan, mint a kádári időkben kialakult és évtizedek óta menő egészségügy finanszírozás, amelynek a lényege, hogy tőlem levonják a TB hozzás, de a pénz eltűnik. Totálisan eltűnik, és nem lehet tudni, mire használják fel. Ez a legnagyobb gond. És hogyan lehetne ezt jobban csinálni? Az SZDSZ-nek az a álláspontja, és az a programja, és ehhez keresünk támogatást a magyar emberek között, hogy létre kell hozni egymással versengő egészségi biztosítókat. Egymással versengő egészségi biztosítókat, akik kampányolni fognak a magyar embereknél, hogy hozzájuk fizessék be az egészségügyi hozzájárulást, és ők ezért többet fognak tudni szolgáltatni. Többet, jobban és kényelmesebben. Egy ilyen
egymással versengő egészségügyi biztosítókra már föl lehet építeni egymással versengő és privát egészségügyi intézményeket, akik szintén azért fognak hajtani, hogy az egészségügyi biztosítók minél hatékonyabban náluk költsék el a beszedett egészségügyi hozzájárulást. Na most egyszerűen ezt mutatja mondjuk a Fidesz által visszacsinált nyugdíjreform is, hogy az egymással versengő intézmények sokkal hatékonyabban költik el a pénzt, mint a nagy állami centralizált alapok. Gondolni kell azokra is, akik önhibájukon kívül nem tudnak fizetni biztosítást. Nyilvánvalóan nem hagyhatjuk őket magukra. Az az SZDSZ-nek az elképzelése, hogy az egészségügyi biztosítók kötelesek a beszedett pénzeknek egy hányadát egy alapba félretenni, és ezekből kell megfinanszírozni azoknak az egészségügyi ellátását, akik önhibájukból nem tudnak kötni biztosítást, hogy senki nem maradhasson ebben az országban ellátás nélkül. A mostani egészségügyi alap, amely nagyon lecsökkenne, egy hatóság alakon át, na, ennek lenne az a kötelezettsége, hogy ellenőrizze, hogy a biztosítók ezt a pénzt félreteszik, és ellenőrizze azt, hogy az egészségügyi intézmények ebből a pénzből ellátnak minden magyar polgárt, függetlenül attól, hogy van neki biztosítása. És hát meggyőződésünk, hogy ebben a rendszerben ezek a 100 milliárdok, amelyeket ma levonnak és eltűnnek a nagy kalapban, ezek észszerűen felhasználva, természetesen beszéltünk már arról, hogy elején be kell pumpálni a pénzt az egészségügybe, hogy olyan helyzetbe lehessen hozni őket, hogy ebben a versengő ellátásban összjönnek venni, egy-két éven belül létrejön Magyarországon egy olyan egészségügyi ellátás, amely minőségében sokkal jobb lenne, ahol nem nekünk kellene bevinni a WC-papírt meg a villát a kórházba, az orvosokat meg lehetne fizetni, az ápolónőket meg lehetne fizetni, az általunk befizetett pénzből tudnák az orvosokat úgy megfizetni, ahogy az nekik jár, és a hálapénzre nem lesz szükség. Tehát aki akar fizetni, az fizethet természetesen, csak szükség nem lesz rá, az orvos meg lesz fizetve. Én tudom azt, hogy lesznek egészségügyi intézmények, amelyek nem bírják a versenyt, de ez nem baj, mert ott, ahol erre igény van, ott ezek úgyis ki fognak alakulni, és a legjobb orvosok, a legjobb egészségügyi személyzet megy azokhoz a helyekhez, ahol meg tudják őket fizetni. Úgyhogy megérzem, ezt nem az SZDSZ, nem az ujjából szokta ki, ezek létező rendszerek, ez a holland modell, amelyet átvettünk és magyar viszonyokra applikáltunk, és meggyőződésünk, hogy ez tudja megoldani a magyar egészségügynek a helyzetét. Mert sokkal szívesebben beszélek ilyen kérdésekről, mint mondjuk a Schleck Csaba, hát kit érdekel Schleck Csaba? De csak tudja, az a gond, hogy most ezt nagyon szépen itt levezette, hogy hogyan működne jó ez a biztosítás. A kérdésére. Ennek, megnéztük, ennek az elképzelésnek szembe azzal, hogy pénz és semmi más, a struktúra az nem hozzányúlni, ennek az elképzelésnek a magyar lakosságon belül abszolút többsége van. És itt most akár egy szavazást lehetne, próbaszavazásnak, nem ahogy önök akarják, arról, hogy mi lenne a jobb. Az, hogy csak több pénz, és egyébként a struktúra maradjon, vagy pedig több pénz természetesen, és alakítsuk át a befizetett pénznek a folyását átlátható módon egészségügyi biztosítókkal, hogy tetszik-e ez önöknek. És nekünk az a tapasztalatunk, hogy ez tetszik. Biztos vagyok benne, hogy tetszik, főleg azért, mert a ma este közönség azért nem áll távol a szabaddemokraták gondolatkörével szimpatizáló körétől. De amit ön elmondott, ez abszolút logikus és jó, és azt gondolom, hogy más párt is integrálni tudja maga egészségügyi elképzeléseibe. Csak ugye a választás az nem egészen így működik, hanem általában kell találni egy 3-4 szóból álló bővített mondatot vagy tőmondatot, és azt kell valahogy a választók szívére belelőni. Tehát mondjuk annyit, hogy a jövő elkezdődött, vagy mindenki, vagy bármit, szóval az ország jó kezekben van, és ezek a dolgok, ezek a imásteremtő készségek, mint hogyha a Fidesznek jobban a birtokában lennének. Vajon az SZDSZ tanult-e ezekből a Fidesz stratégiákból? Oda jöttünk vissza, hogy nem kell megfinanszírozni, el kell adni 3 traktort, és erről kell beszélni. Igen. Na most ne haragudjanak, de nem. Tehát engem sokan keresnek meg,
barátok, ismeretlenek levélben, e-maileket kapok, azt mondják, hogy uraim, föl vannak mentve az alól, az erkölcsi szabály alól, hogy a cél nem szentesíti az eszközt. Szentesíti, tessék ezeket levelni. Azon kérem szépen, nem, tehát nem hazudozunk, és azért nem, mert ha valaki erre az útra rálép, nincs visszaút. És úgy hatalomra kerülni, hogy az ember immorális és hazugság láncolat alapján kerül hatalomra, én ezt azért nem szeretném, mert akkor nem fogunk tudni visszatérni arra az útra, amin az SZDSZ elindult. Hát én azt mondom, hogy inkább ilyen 5%-kal kevesebb, legyen mondjuk csak 12 és ne 17, de azok, akik ránk szavaznak, azok tudják, hogy miért szavaznak ránk, és tudjuk nekik bizonyítani, hogy azt teljesítjük is. Szóval ennek a porhintésnek és ennek a politikai ködgyártásnak, ami folyik, ebben nem kívánunk részt venni. Hát komolyabban veszünk magunkat. Egyébként, ha már a felmérésről beszélünk, azért az SZDSZ-nek a politikusait, még a nem SZDSZ-hez szavazók is komolyan veszik, de elhiszik nekik, amit mondunk. Most függetlenül, hogy nem szavaznak rá, de ez egy fontos dolog, hogy van hitele az SZDSZ-nek és van hitele az SZDSZ-es politikának, és ezt nem szabad szerintem nekünk elveszteni. Én úgy vélem, hogy ennek a három mondatnak, hogy mondjuk a múlt megkezdődött, mert ez az igazi tartalma a mondatnak, hogyha hát nem engedik be ellenzéki politikusokat, nem engednek be egyetemekre, akkor ez nekem a Kádár rendszernek a szagát vetíti elém. Hát azért ilyenekre nem szabadna, hogy sor kerüljön egy demokráciában. Hát a múlt igenis elkezdődött, jó lenne kitalálni jelszavakat, és ezeket gondolkodni is fogunk, és remélem elégünk, de azért az igazi dolog, az mégiscsak az, hogy a magyar embereket foglalkoztató legkomolyabb problémákra az SZDSZ milyen megoldást kínál. Ez megelőzi még azt, hogy mi a mondat. Mert ha megfordítom, és azt mondom, hogy mi a mondat, de mögötte nincs tartalom, az nem az SZDSZ. Az maradjon meg a Fidesznek. Megkerülhetetlen, a Demszky Gábor személy ez előbb már érintette. Végül is itt történt egy nagyon gyors, vagy két nagyon gyors vezetőváltás, és nem tudom, hogy ma ezt hogy értékel az SZDSZ, hogy valójában mit hozott, vagy mit veszített a párt azáltal, hogy előbb Demszkyt regnálta, aztán Demszky lemondott és elment. Szóval van ennek már valamiféle mérlege? Megvontuk a mérleget, de nem ezzel foglalkozunk, hanem jövővel foglalkozunk. A mérleg, amelyről beszámolhatok, a mérlegnek a lényege, az, hogy az SZDSZ-en belül megjelent egy politika, amelynek a lényege az volt, hogy középre menni, az MSZP-től elhozni szavazókat, és középre menni és a Fidesz-szel kacsingatni, vagy hát mondjam, lebegtetni a Fidesz-szel való együttműködést. Ennek a főképviselője Demszky Gábor volt, aki ráadásul sikeres budapesti főpolgármester, egy népszerű ember, akaratát képes érvényesíteni, sok dologban győzni tudott. Ezt megpróbáltam. Ez helyes, hogy megpróbálta. És fél év alatt az derült ki, tehát ugye decembertől ez körülbelül nyár elejéig tartott, az derült ki, erről beszéltünk erről korábban, hogy ma politikai közép nem létezik. Ma csak az van, hogy valaki kormánypárti, vagy ellenzéki. Vagy akarja ezt a kormányt, nem akarja ezt a kormányt, mást akar. Az SZDSZ mást akar. És a fő feladata, hogy ezt a kormányt leváltsa, és aztán ehhez képest egy más kérdés, hogy mi nem vagyunk MSZP. Az MSZP egy szocialista párt, erényével és hibáival együtt, az SZDSZ egy liberális párt, erényeivel és hibáival együtt. De jelentős különbségek vannak köztünk, ha csak az előbb elmondott egészségügyi programra gondolok, ez is mutatja a két párt közti különbséget. MSZP tipikus szocialista párt, azt mondja Megyesi, hallom, hogy ma itt volt Pécsett, hallom, hogy minden nap egy más összeggel kíván beszélni a legészségügybe, de mi meg azt mondjuk, hogy ez nem elég. Nem elég a sok pénz, meg kell reformálni a pénz folyásának az útját, annak érdekében, hogy a magyar emberek nyomon tudják követni a pénz folyását. Jelentős különbségnek tartom. És azoknak a magyar embereknek, akik ezt a kormányt le akarják váltani, azoknak azt mondjuk, hogy kérem, itt két párt van, van egy szocialista párt,
és van egy SZDSZ. Tessék megnézni a kettőt, és tessék választani. Demszky hogy jött ki ebből a néhány hónapból? Tehát hogy tette túl magát rajta? Nem tudom, mennyire látja ezt, mennyire van vele jó viszonyban, hogy beszélhessen róla? Szívesen beszélek róla, nyilván kevesebbet láttam, mint pártelnökként, de azért kapcsolatban vagyunk. Én Demszky Gábort nagyon szeretem és nagyon becsülöm. Demszky Gábor azért is adta föl a pártelnökséget, ami számomra egy nagyon rokonszenves indok egyébként, mert úgy látta, hogy attól kezdve, hogy ő pártelnök lett, a Budapestre kifejtett nyomás megsokszorozódott. Tessék gondolni itt a hannoveri villamostól kezdve, a metró ügyekre, és ezer és egy ügyre, és Demszky Gábor azt mondta, hogy őt a budapesti emberek azért választották meg polgármesternek, hogy Budapest ügyeit lendítse előre. Nem az SZDSZ-ét, a pártét, hanem a városét. És azt mondta, hogy ő nem hajlandó Budapest érdekeit feláldozni azért, hogy az SZDSZ nyerjen ezen által. Szemben az Orbánnal, aki meg a Fideszben gondolkodik állandóan. Hát azt a konklúziót, azt a következtetést vonta le, hogy ő Budapestnek, az őt megválasztó budapesti polgároknak akkor szolgálja az érdekeit, hogyha ez a fő probléma, akkor inkább otthagyja, és visszamegy Budapestre, és úgy látom, több ideje is van rá, és Budapest egy nagyon sikeres város. Hát azért azt nem lehet megkerülni, hogy ő ígért egy 100%-os növekményt a közvélemény kutatásban, hogy mennyivel fogják támogatni a pártot majd néhány hónap múlva, és ez végül is nem jött be. Emiatt is lemondott, nem? Jó, hát ugye az, hogy egy politikus kiáll, és én most mondtam egy százalékot, hogy nem 11, hanem 10, de én nem mondok százalékokat, de én azt megértem, hogy egy pártvezér mond. Na nem, én arra gondoltam, hogy a lemondás okának, hogy melyik... Möllemann, aki a német szabaddemokrata pártnak az elnöke, egy kongresszuson, akkor 5%-on voltak, kiment egy transzparenssel, ami az volt, hogy 8%. Jó ötlet volt, mert akkor a dolog arról szólt, hogy most elérik, vagy nem érik el, és egész ország erről beszélt. Most neki bejött. Neki bejött. Valakinek ez nem jön be. Én nem szívesen beszélek százalékokról, de megértem, hogy egy pártelnök százalékot ígér. Ez bejöhet, nála ez nem sikerült. Lehet, hogy több idő van rá, ha Budapest nincs nyomása, és tudja folytatni. Ő maga is kicsit finomít a közép politikáján, akkor ez később sikerült volna a támogatását az SZDSZ-nek növelni. Ő másképpen döntött. Én számunkra az SZDSZ-en belül ez nem vita téma. Szóval ezen túl vagyunk, a Gáborral jó az együttműködés, meghallgatjuk egymás tanácsait, véleményét. Ő figyelme van az SZDSZ-re, mi figyelme vagyunk a fővárosra, és a jövőre koncentrálunk. Szóval az egészségügyi problémája, a korrupció leküzdése, a gazdaság, az adócsökkentés. Kiszámoltuk, hogy mennyit lehet adót csökkenteni. Kiszámoltuk. Ezek a fontos kérdések számunkra. Mennyit lehet adót csökkenteni? Jó, megfogott, mert a számok nem nálam vannak. Én azt tudom mondani, hogy a dolog úgy van kiszámolva, hogy három részre van osztva a megtakarítható pénzének a száma, részben adócsökkentésre, részben egészségügynek a megfinanszírozására, és részben pedig infrastruktúrális beruházásokra. Szóval van az országnak egy növekedése, amely nagyobb, mint korábban bármikor volt. Én remélem, hogy a szeptember 11-e utáni recesszió megáll, és megint a postpolitás bekövetkezik. Ebből a hihetlen bevétel többletből, amely most eltűnik a Fidesznél, szívesen beszélek erről, ha már ugye hogyan tűnik el a Fidesznél, ezt kelljük három részre hoztani, az egyikkel adókat csökkenteni. Leginkább a személyi jövedelemadót, amely... Mondjuk maximális reményeink mik lehetnének, hogyha az SZDSZ valamelyik párttal együtt hatalomra kerülhetne? Adók tekintetében? Igen, mondjuk SZIA tekintetben. Hát erre most készülnem kellett volna, a közbeszerzés révén nem készültem. Annyit tudok, hogy kétsávos adó a mostanival szemben, és azt hiszem a csúcs 35%. És ez nem egy ígéret, hanem ez tényleg egy tartalom. Ez tényleges tartalom, amelyet, hogyha az MSZP-vel, elkezdünk koalíciós tárgyalásokat kötni, három kérdés, tehát készek vagyunk kompromisszumokra, sok mindenben. Egészségügyi reform, adócsökkentés, korrupció, leküzdés tekintetében nem vagyunk
hajlandó kompromisszumot kötni. Erről a három kérdésről. Van egy teljes programunk, mindenre kiterjedő, sok mindenben az ember kompromisszumkész, ebben a három kérdésben nem. Most már jeleget kérdeztem, hölgyeim és uraim, önök is megpróbálhatják, úgyhogy parancsoljon. Nagyon szimpatikus volt, hogy Orbán Viktor a tehetségesnek minősítette. Én hadd mondjam azt, hogy én egy nagyon okos, jó szónok, és nyilván az idő hiány nem engedte, hogy egyes igazságoknak a másik felét is megoszta itt a jelenlévőkkel. Mire gondolok? Az egyik az autópálya kapcsán, csak nagyon röviden. Mindannyian tudjuk, hogy az EU a támogatások nagy részét saját magának adja. Tehát odaadja, de annak a fölhasználásával, hogyha megnézzük, hogy kik használják föl, kik pályáznak, akkor nyugatra kerül vissza a haszonnak egy része. Tehát itt a jövő építésének a drágán is olyan mozzanata van, amikor is a magyar vállalkozó piacképes lehet. Erről ennyit nem akarom én elvenni az időt, csak kiegészítésképpen. A földi ügyel kapcsolatban. A földit nem a Fidesz tette ilyen nagy vállalkozóvá, hanem önök. Nyírfa ügy, és akkor ezt nem akarom tovább folytatni, mert titkosítva van. Hogyha nincs a nyírfa ügy, akkor a földi Amerikába teljesíti a szolgálatát. Tehát itt a teljes igazságokhoz nagyon sok információ hozzátartozik. Egy megjegyzést a nagykövethez. Nem azt mondta, hogy még soha nem látott olyanokat, akik zsebre dolgoznak, hanem azt mondta, hogy akik ennyire éhesek. Ebből számomra az következik, hogy a más kormányoknál is tapasztalt olyat, hogy talán azok is oda dolgoztak, mert a fokozásnak mindig van valami alapja. És befejezésül, hogy kérdés is legyen, de gondolom erre is nyilván reagálni fog. A 98-as választást megnyerte a Fidesz, vagy önök bukták el? De még ezt kiegészíteném azzal, hogy van-e lelkiismeret furdalásuk, hogy a magyar demokráciának a csiráját egy kicsit visszanyomták azzal a paktummal, amikor nagyon sokan szavaztak önökre, és az MDF-fel megállapodtak különböző dolgokba, ezt követően pedig olyan koalícióba mentek be, amire nem igazán volt szükség. Köszönöm szépen. Szóval, hogy éri meg jobban az autópálya? Ahogy fölteszett állni, már láttam a jobb, hogy írok. Úgyhogy meg is tettem. Bocsánat, annyit, hogy egyetlen pártnak se volt igazából. Kérem szépen, a 1990 év szégyen volt valaki pártagja, ma már nem az, szóval lehetne. Én az... nem lehetnék. Ő nem lehet kapcsolatban. Jó, nem. Nem lehetne. Az EU pénzek tekintetében, ön ne haragudjon, tévedésben van. Nincs olyan előírás, hogy az Európai Unió által megfinanszírozott projektekből csak Európai Uniós vállalatoknak lehet megítélni. Nincs ilyen, hanem az van, hogy a legjobbnak. Na most, hogyha az a helyzet, hogy ők jobbak, mondjuk az olasz autópálya építő, mint a ukrán, ez valószínűleg nem véletlen. És jobb, mint a magyar is, elképzelhető, bár láttam én már magyart nyerni, nagyon sok ilyen vállalkozást Európai Uniós vállalatok visznek véghez, csakhogy. Ehhez az Európai Uniós pénzek ott vannak, mint elmondtam, erre a két autópályára, amiről szó van, 37 milliárd forint, de tovább megyek, a maradék pénz is kevesebb, hogyha ők olcsóbban csinálják. Hát nekünk kerül kevesebb pénzünkbe, szóval én belátom, hogy jó az, hogyha Magyarországon marad, megjegyzem, egy osztrák autópályaépítőnek Magyarországon van egy vállalata, amely a Strabag, igen, látom, az úrnak a ajkán is láttam, amely egy magyar cég, hát itt alkalmaz embereket, a nyereséget itt forgatja vissza, alvállalkozóként részt vesz az autópálya építésben, de csak részeiben. Én úgy gondolom, hogy nekünk, adófizetőknek, önnek is, és nekem is az az érdekünk, hogy nekünk a legkevesebbe kerüljön. Még egyszer, nincs ilyen előírás.
Nagyon sok pénz kerül vissza, mert jobbak, mert ilyen piacon élnek. A földi nyírfa ügy, én értem az utalását, azt a megjegyzést tegyem hozzá, hogy az SZDSZ-nek nem volt túl sok behatása a titkosszolgálatokra, a minisztert a szocialista párt adta. Én a kritikát a nyírfa ügyben elfogadom, mint koalíciós partner, mert az is voltam, meg is büntettek többek között, emiatt is bennünket a választók, de azért én a földügyet annak idején elkerültem volna, de azért vállalkozót nem mi csináltunk belőle. Azért láttam azért Magyarországon már embert akár méltatlanul megbukni, de nem mindből lett nagyvállalkozó. Hát az, hogy mondjuk a Nikolics hibájából a földi elvesztette az állását Balogh Jánossal, meg nem tudom, azért emlékszem Balogh Jánossal, mert együtt voltunk katonák Kalocsán, megismertem a vádlottak padján, tehát sok embert láttam már megbukni, de közülük csak egyet láttam milliárdossá válni, vagy hát nagyon nagy vállalkozóval a földét. Nem mi tettük hozzá, hanem a Fidesz. A nagykövet úrnak a megjegyzésére, én még egyszer, minden kormányban van korrupciós hajlam. Minden kormányban van korrupciós hajlam, és minden kormányban vannak tisztességesebb és kevésbé tisztességes emberek. Csak két megjegyzésem lenne. Az egyik az az, hogy akartam erről beszélni, hadd éljem itt meg a kérdés kapcsán. A Horn kormányban is sok korrupció volt. Tudom. És az emberek ezt meg is élték, hogy kiknek mennek a közbeszerzések. Sok korrupció volt. Tudja, mi a különbség a kettő között? Hogy a Horn Gyula ezt eltűrte, ami hiba, nem kellett volna eltűrje. Az Orbán kormány meg szervezi. Azáltal, hogy így mennek mondjuk az autópálya beszerzések. Szóval ez egy nagyságrendi különbség. Ezt nevezte Magyar Bálint maffia kormánynak, amely szervezi. De a dolog egyébként azóta kilépett ebből a körből, hogy szervezi a korrupciót. Két dologra hadd hívjam fel a figyelmüket. Hát azért elképesztő, hogy Magyarországon a 98-as választásokig hetente volt egy robbantás. A Kunce belügyminisztersége alatt. Többek között politikusoknál. Tordján Józsefnél, Szájer Józsefnél, hihetetlen publicitást adott ezeknek a politikusoknak. Ez borzalmas, ugye? A kormányváltás bekövetkezik, a robbantások abba maradnak, de senkit nem fognak el. Az ember végig gondolja, és fél. De hadd mondjak egy másik ügyet, ha már a Medgyessy ma itt járt Pécsett. Megkötötte ezt a lobby szerződést. Ebből a szerződésből kettő darab példány volt. Nem több, kettő. Egyik Medgyessy Péternél, a másik pedig egy kanadai ügyvédnél. Medgyessy Péter nem adta ki a Demokratának, ugye? Gondolom. Kanadai ügyvéd, hát nem adta ki. Ide a rozsdás bökött, hogy nem adta ki. De mi történt? A Medgyessynek feltörték 200 autóját, gondolom köztörvényes bűnözők, majd a szerződés megjelent a Demokratánál. És a Fidesz használja. Miután miniszterelnök jelölt lett, mi folyik ebben az országban? Szóval ez a maffia állam, amiről én beszélek, és e tekintetben elfogadom a kritikát a Horn kormányról, Horn Kunce kormányról, mondjuk itt is így, amikor negatívum, elfogadom, de óriási a különbség a kettő között. 98-ban mi veszettük el a választást? Az SZDSZ. Az MSZP hozta a formáját. A vereség után minden európai barátoknál megkérdeztem, hogy ez hogy megy nyugaton. És kiderült, hogy ez sajnos mindig így van, ha a kormány sikeres, az a nagy pártnak hozza a sikert, a kudarc meg a kis pártot sújtja. Szóval ez egy politológiai tény, ami szomorú, de én azt mondom, hogy ebben mi benne voltunk. Vastag hibáztunk. Hibáztunk, nem tudtuk Horn Gyulát megállítani, gondoljon a Bősnai Marosra. A választás előtt, tavasszal, hát ez a fő kampány témája, hogy építsük meg a Bősnai Marost. Szóval, és mi meg hát ebben furtokoltunk, és nem találtuk meg a válasz lehetőséget. Oda fogunk figyelni legközelebb, hogy ilyen helyzetben ne kerüljünk. Végül érzek-e lelkismeret furdanást? Hát azt nem érzek. Hibákat követtünk el. Nekem lelkismereti gondjaim nincsenek. Ön két
dolgot említett, a paktumot és a koalíciót. Amikor a paktum, amikor a magyar alkotmányos rend 88-89-ben kialakult, akkor ebben az országban mindenki attól tartott, hogy megismétlődik a lengyelországi rendszerváltó választás, magyarán az MSZP-nek, MSZMP-nek többsége lesz. Arra alapoztuk meg a magyarországi alkotmányos rendet, hogy attól kell tartani, hogy az MSZP megnyeri a választásokat, és az összes ellenzék, akkori ellenzéki párt ellenzékben lesz. Azt mondtuk, hogy ne engedjük visszacsinálni a rendszerváltást, ezért a kétharmados törvénynek a számát hihetetlenül felnyomtuk. Hogy ne tudjon az MSZMP az ellenzék nélkül kormányozni. Bölcsen jártunk el? Igen. Hiba volt? Igen. Miért? Mert az MSZP nem nyerte meg a választásokat. Egy demokratikus párt nyerte meg a választásokat, Magyar Demokrata Fórum, sok vitánk volt vele, de azt nem tudtuk mondani, hogy nem legitim. És azt mondtuk, hogy igen, alakítsuk megint át, mert úgy nem lehet kormányozni, az ellenzék is kormányoz, csökkentsük a kétharmados törvénynek a számát, tartsuk fönn azokra, amelyekben tényleg szükség van az ellenzék hozzájárulására. Honvédségi, alkotmányozási, választási ügyek, a legfontosabb ügyekre. És szerintem helyesen tettük. Mert ha nem tesszük meg, akkor Magyarország nem kormányozható. De túl voltunk a rendszerváltáson. Tegnap találkoztam Fogtúrral, aki a német külügyi bizottságnak volt elnöke, most kormányon van valami tanácsadó, egy nagyon-nagyon tehetséges politikus, Magyarország NATO-tagságának egyik legfőbb támogatója volt, és beszélgettünk a katonai akciókról, hogy Németország, Afganisztánban, Magyarország, Boszniában. Németországban ez feles törvény. Feles. Hogy küldenek-e a második világháború után német katonát külföldre. Ott ez feles törvény. Nálunk még ez is kétharmados. Magyarországon még ma is a kétharmados törvényeknek a száma messze meghaladja az Európában szokásosat. És csökkentettük, hogy ennyi legyen. És szerintem jól tettük. A koalíció. Nincs lelkismeret fordulásom. Egy bizonyos ponton azt kell mondani, hogy engem, hogy nem a múlttal, a jövővel foglalkozom. Engem azért szavaznak rám emberek, hogy a jövőt építsem. Az SDS tényleg az a párt, amelynek az alapító atyáit a kommunizmus alatt tényleg üldözték. Most meg kifütyülik mondjuk, hát a Mécs Imre példát vegyük. Na most eltelik 4 év, 5 év, 6 év, az MSZP egy demokratikus választáson, sikeres párt. Hát nem vagyok demokrata, ha ezt nem veszem tudomásul. És ráadásul az ország még ment a csődhelyzet fele. Nem hibáztatom az Antal kormányt mindenért. Sok hibát követtek el, a gazdaság borzalmas állapotban volt. Ha ez nincs meg, akkor nem lehet meghozni a bokros csomagot, nem lehet meghozni a máig ható nagyon fontos törvényeket. Soroljam, ez nagyon szívesen megteszem, hogy miket hoztunk meg, amelynek alapján az Orbán kormány az országot igen kiváló állapotban vette át. Tessék mondani, azért érezzek lelkismeret furdalást, hogy felhoztuk ezt az országot, hogy megint a térségben a legelső ország lettünk? Nem, nincs. Lehet, hogy elkövettünk hibát az SZDSZ szempontjából, az ország szempontjából nem. Parancsoljon. Képviselő úr, a Fidesz támogatottságának kapcsolatban azt mondjuk, hogy minden sokkal ebben a sorban hibáztatható, ez egy kicsit most én azt hiszem, hogy ez egy kicsit komolyabban kéne ezzel foglalkozni, mert azért egy párt megérdemli azt, hogy tényleg egy ilyen párt, mert ma már valóban komoly mondjuk van, hogy erőben vannak, hogy te zagycsik komolyabban kellene megnézni tulajdonképpen, akkor miért is történt. Itt az egyik hozzászóló már jelezte, szerintem az alapvető ok az volt, amit ő mondott. Ami 94-ben történt, addig ugye az SZDSZ és az MSZP, akárhol is nézik egymásnak, azt a város ellenségei volt, hogy a legnagyobb ellenségek egymásnak nincs csak ők. És akkor mi történt? Az SZDSZ, és ez kívülről úgy nézett ki, az SZDSZ
az öltökben szövetkezett volna azért, hogy a hatalmon megkerüljön. Hangsúlyozni kívánok. Hát kívülről így nézett ki, hogy így volt-e valójában vagy sem, ezt én nem tudhatom, mert nem voltam benne. De nagyon rosszul hatott, óriási meglepetést és óriási csalódást okozott mindazoknak, akik az SZDSZ iránt szimpátiát éreztek. Ez rohamosan lenyomta a támogatottságot. A következő ok, az SZDSZ politikusainak a szereplése a koalíció idején. Tehát ha megnézzük, akár Kuncze Gábor szereplését, vagy Fodor Gábor szereplését és a többiek között, főleg a kettőjét, akkor ez egy újabb cső. Hát hiszen Kuncze Gábor idején az ő belügyminisztersége alatt soha nem látott mélységre zuhant le a közbiztonság. Hát nem tudom, hogy ön is emlékszik bár arra, hogy Hondulát megkérdezték, hogy mi a véleményük. Közbiztonságról is akkor Hondula, nem tudom, hogy magyar Kovács után, de azt találta mondani, hogy közbiztonság nincs. Tehát most, hogyha a saját koalíciójában erre ilyen, akkor ezt már nem lehet tagolni, se nem érdekes. Ott van a Fodor Gábor esete, ő ugye kultusminiszterként szerepel, hál' Istennek a rövid ideig, elmond is, hogy ezt kell mondjam, mert az ő pályáját, illetve működését ugyancsak kudarcolt is. Szóval ezt nem akarok én ezzel részletesen foglalkozni, magyar szakos tanár voltam, és hát azért jöttem jobban oda, hogy mi történt Fodor Gábor ideje alatt, és megdöbbenve láttam egy olyan verzióját is, például mondjuk a középiskolai magyar tandemnek, amelyből kimaradt az ember tragédiája és a bárpár. Hát szóval, nem tudom, Konrád György művei kerültek be, de azt ilyen mélységben nem is lenne, de az elképesztő, hogy ez a két ember mit csinál. Tehát, amikor a támogatottságról beszélünk, akkor a koalíció idején fellépő politikusok szereplése, és nagy mértékben van. És van még valami, ami a gyökereket. Ha úgy nézzük az SZDSZ szereplését és történetét, akkor bennem, de lehet, hogy tévedek ebben, és akkor majd ki fog igazítani, vagy mások. Nekem az az érzésem, hogy a demokraták, a szabad demokraták tevékenysége rendkívül fontos egy szigorú, kemény diktatúrában. Tehát a diktatúra fellazításában, felbontásában, tönkretételében, abban, hogy megszűnjön a diktatúra, és ebben az SZDSZ-nek valóban elévülhetetlen érdemei vannak. Azt hiszem, hogy a régi rendszer lebontásában a legtöbbet itt van az SZDSZ-nek. És erről nem tovább megfelelkezni, akármi is történik ezzel a párttal. Viszont az szemmel látható volt, hogy amikor a polgári demokráciába átkerültünk, tehát megalakult a polgári demokrácia, a diktatúra, mondhatnánk, hogy eltűnt, akkor úgy látszott, mintha a demokraták nem találnák meg a helyüket. Amikor a káoszból rendet kell csinálni, amikor építeni kellene, akkor sokan, én legalábbis úgy láttam, hogy nem tudják, hogy mit csináljon. Tehát régen lehetett bírálni, kritizálni, keményen neki menni a diktátoroknak, hogy új világban, amikor rendet kéne csinálni, akkor nem tudták, hogy mit csinálni. Hát egy ilyen ellentmondás alakult is az a gyanú, hogy hát ugye most egyre nehezebb lesz a helyzet, lehet, hogy vannak biztató jelek is, csak hát felmerül az emberbe a kérdés, hogyha egy párt megpróbált kormányozni, de megbukott a kormányzásban, mert hát mégis a Honpunce kormány megbukott. Hát most tehet ezt variálni, ragozni jobban, de a dolog lényege mégiscsak ez. És nem jutatom azt, hogy a bokros csomagok amma része, amely a gazdasággal kapcsolatos, az egy valóban nagyon racionális, nagyon jó dolog. És annak ezt a kérdésre azt várjuk, valami kérdés szeretnék. Három kérdést tettem fel irányra is. Majd kérdésre maradjunk még a jó. Jó, köszönöm szépen. Zárjon a nyugodtan elvédését. Csak szeretnék másnak is még lehetőséget adni. Azt kérdezem, hogy vajon ezek a dolgok, amiket én elmondtam, vagy nem inkább ezek járultak hozzá ahhoz, hogy az SZDSZ támogatottsága így módon csökken. Tehát nem is hadd, ne is mondom. Ehhez tetszik? Igen. Persze, tessék nyugodtan. Még egyet ehhez, hogy én meg azt kérdezni, hogy ez emellett még, hogy mikor tanul meg az SZDSZ kommunikálni? Média. Hát az egy nagyon korlátozott lehetőséget biztosít,
a kereskedelmi azért, mert ott a politikát nem szeretik, ott előbb egy kétfejű borjú születik, az az első hír, és hogyha egy jót mond egy SZDSZ-es, vagy akármelyik más politikus, akkor egy pici hír valahol hátul. Ez nem könnyű. Az SZDSZ csinált egy egészségügyi konferenciát. Nagyon jól sikerült, nagyon sokan voltak rajta, kiváló orvosok is, Kuncze Gábor is. Egy sort nem sikerült elérni az újságokban. Nehéz. De a kérdés a levegőben marad, mert ezen mindig javítani kell. És hát szerintem azért ma már jobbak vagyunk, mint ezelőtt mondjuk 4 évvel vagy 6 évvel. Most kommunikációban. Lehet, hogy ez a 3 mágikus szó, ez hiányzik, és ezt ki kéne találni, de azért én mindig abban az illúzióban reggettem magam, hogy értelmes emberek hallgatnak engem, akik a gondolatot magát, gondolatra magára kíváncsiak, és én eddig ebben nem csodálkoztam, de lehet, hogy sok helyütt nem jártam, ezt nem mondom kétségbe. A kommunikáció javítása pedig mindig rengeteg hely van, de szerintem a Kuncze is ma jobb, mint korábban volt, és én úgy látom, de másképp ítélik, mert akkor mondják. Megtanulta az SZDSZ ismételni önmagát, ami egy fontos dolog. Ugye korábban volt egy ilyen hiba, hogy mindig mindent másképp akartunk elmondani, hogy magunkat elszórakoztassuk, hát az nem cél. Az a cél, hogy bemenjen a fejekbe. Tehát ugyanaz a gondolat menjen, akár többször hangozzék fel, tehát javulunk ebben. Hadd kérdek át az érdemi kérdésekre. Azzal szeretném kezdeni, hogy ezt nagyon kevesen értik meg, főképp a jobb oldalon. Ma nem is akarják megérteni. Az SZDSZ a kommunizmusnak volt a kompromisszum képtel ellenfele. És nem pedig embereknek. És nem, hogy mondjam, akár a kommunistáknak. Szóval az SZDSZ számára a rendszer lebontásával a rendszerváltás befejeződött. És attól kezdve, hogy az MSZP-re, és ott sem mindenki egyébként, az MSZP-nek belül komoly erőkre úgy tekintettük, mint nyugatias jellegű szociáldemokratákra. Az MSZP egy nagyon nagy párt. Nagyon sokfajta emberrel. Vannak ott nagyon régi vágású kamcsik. Ilyen régi vágású szakszervezetek. És vannak ott kiváló szociáldemokraták is. És mi 94-ben azt mérlegeltük, hogy a MSZP-vel együtt létre tudunk-e hozni egy olyan kormányt, amely a magyar emberek érdekét szolgálja. Ennyi. És ördöggel is? Hát mondjuk a kisgazdapárt nem ördög, de vele nem tudtam volna elképzelni. Egy akkori kövesi demokrata néppárttal nem tudtam volna elképzelni. Egy mi éppel nem tudom elképzelni. Én ma egy Fidesz-szel is nehezen, 2006-ban talán, ha sors úgy hozza, de most nem tudom elképzelni. Ugye az MSZP, az SZDSZ azért két párt, mert fontos dolgokról más a véleménye. De azt kerestük, hogy mi az, amiben meg tudjuk ezt csinálni. Azért hadd mondjak néhány példát. Túl a boklos csomagon, amely még fájdalmas is volt, de hozta a hasznot. A magyar alkotmányos rendszerben sikerült olyan változásokat létrehozni. Egy példát csak mondjak, ami például a Tocsik ügyhöz vezetett. Az, hogy egy ellenzéki képviselő 20%-kal egy vizsgálóbizottságot létre tud hozni, és a kormány nem tudja megakadályozni. Úgy gondolom, hogy ez a magyar alkotmányos rendszerben egy nagyon fontos előrevezető lépés volt. Létrehoztuk jó-rosszul, de a médiatörvény. Mit mondtunk? Azt mondtuk, hogy ezt csak akkor vagyunk hajlandóak bevinni a parlamentbe, hogyha az ellenzéki pártok közül legalább egy támogatja. És mind támogatta. El tudtuk érni. A maga összes hátrányával kerestük a konszenzust. Néha a Horn Gyula őrjöngött, hogy ugyan már megvan a 72%-on két, hanem vigyük. Mi azt mondtuk, hogy nem. Vannak olyan törvények, amelyek nem két pártnak az ügye, még akkor sem, hogyha 72%-on vannak, hanem konszenzust kell létrehozni. És mi nyomtuk át? Tehát én úgy érzem, hogy ebben elég sok mindent elértünk, és ez már az építkezéshez tartozott. Amikor arról beszélek, hogy egészségügy,
amikor arról beszélek, hogy adócsökkentés, és hogy ez a gazdasággal mit tud kezdeni, amikor arról beszélek, hogy a korrupciós lehetőségeket hogy lehet visszaszorítani, és ennek az intézményes garanciáit létrehozni, ezt én már építkezésnek tekintem. Ami Kuncze Gábor és Fodor Gábornak a kormányzati működését illeti, szerintem Fodor Gábor sok fontos programot elindított. Ennek egyik eleme a nemzeti alaptanterv volt, amelyben sose volt olyan szabály, hogy nem kell tanítani a Bánt, hanem Kovrát Györgyöt, hanem abban az volt, hogy ezt a tanár eldönti, hogy mit akar. És nem mondja meg a tanárnak a minisztérium, hogy a harmadik óra az Bánkbán, és a negyedik óra az ember tragédiája. És az ötödik óra meg nem tudom micsoda, hanem a tanár, aki egy értelmiségi ember, és művelt, ha akar, akkor leszinget tanít. De a végére el kell jutni valaminek. Tehát sose határozta meg, hogy mit nem kell és mit. Megadta a szabadságot. Ma már tudjuk, hogy a magyarországi tanárok többsége ezt nem szerette. Mert ahhoz voltak hozzászokva, hogy órarendszere meg van határozva. És emiatt volt egy ellenérzés, hogy lehet, hogy túl gyorsan vezettük be, és talán fokozósabban kellett volna. De egy fontos program volt. Fodor Gábor idején a kulturális intézményeknek a támogatása teljesen pártsemleges volt. Olyan kuratóriumok álltak föl, amelyek mondjuk a filmekre osztandó pénzekről döntött, ahol egy politikus nem volt, ott csak rendezők, operatőrök és művészemberek voltak. És nem pedig ez a Széchenyi film, Mátyás Király film, az összes történelmi, a Fidesznek, az etoszát. Szóval azért ezeket ne tessék lebecsülni, mert szerintem ezek fontos dolgok voltak. Aztán, hogy sikerült ezt kifelé kommunikálni, biztosan, hogy sok indok van a bírálatra. És Kuncze Gábor esetében pedig mondjuk azt, hogy Horn Gyula azt mondta, hogy itt minden van, csak nem közbiztonság, de ez nem a Kuncénakról van fő, hanem a Hornnak. Mi történt? Lelőtték a fenyőt. Hát nem fordul ez elő most komolyan olyan országban, ahol hát szabad jön neki, előfordul sok országban. Ez egy sajnálatos és tragikus. De az, hogy ha a belügyminiszter szocialista, akkor nem mondja a Horn Gyula. Akkor nem mondja. Tehát el kell rendelni a nyomozásokat, sok volt a bűnözés, sok volt a bűnözés, sok volt az erőszakos bűnözés. Gondolom ön se azt látja, ezt a Kuncze csinálta. Hát ez a belügyminiszter, a rendőrségnek kell adaptálódni a helyzethez. Én ennél jobban, hogy robbantás van, csak ettől félek jobban, erről beszéltem korábban, hogy a kormányváltásnál ezek hirtelen befejeződnek, és senkit nem kapnak el, akkor van egy rossz érzésem, hogy kikállhatnak a robbantások mögött, meg a gyilkosságok mögött. Tehát én lehet, hogy mondom, sok mindent a Gábor is nem jól csinált, én mint külügyi államtitkár sokszor voltam kormányülésen, és én láttam, hogy hihetlen sokat és jól dolgozott, ő sem hibátlan természetesen. De én nem hallottam azt, hogy Orbán Viktor Dávid Ibolyára, még amikor a legnagyobb konfliktus volt, akkor is tett volna egy ilyen megkérdést, hogy minden, ami az igazságügyben folyik, az minden csak nem jogalkotás. Pedig bármikor nyugodtan mondhatta volna. Hát ő nem mondta, mert ennyiben tehetségesebb, mint a Horn volt. Horn sajnos arra játszott, már 94-ben is, hogy abszolút többség, SZDSZ ellen is játszott. Ez nekünk sok kárt okozott. Nem akarom áthajtani a felelősséget. Locz Károly kiváló miniszter volt. Most napokban beszéltem egy vállalatigazgatóval, aki a közlekedési tárcát működött, és azt mondta nekem, hogy amióta, nem egy fiatal ember, nálam tízessel idősebb, és amióta végzett a létemben ebben a szakmában van, messze a legjobb miniszter a Locz Károly volt, és őt sírják vissza. Lehet, hogy a Karcsi is tudott volna szebb szavakat mondani, nem tudom, de tessék megnézni a számokat, mennyi autópálya épült, a dolgok hogyan mentek. Szóval én nem tekintem annyira drámainak a dolgot, de kétségtelen, valamit rosszul kell, hogy csináljunk, akkor, hogyha választok bennünket, megbüntettek. Ezeket számba vesszük, és felkészülünk a következőkre, hogy ez ne így legyen. Két kérdésem lenne. Az egyik ilyen. Azt szeretném kérni, hogy üljenek le, mert különben én is föl fogok állni a válaszhoz. Az első az, hogy ahogy én figyelem, a Fidesz az első párt, amelyik igazán felfedezte azt, hogy pénz és nagyon sok pénz kell egy választás megnyeréséhez.
ezt a felfedezést tett követten, és a következő választásokra még veszélyesebb helyzet alakult ki, mert rengeteg ellenőr, parlament és minden szerv által ellenőrizetlen pénz van kint. Itt már említés gyert az autópálya, a Magyar Fejlesztési Bank, az árszámadás, és még lehet-e sorolni tovább. Hatalmas pénzek vannak ellenőrizetlenül kóvályognak. A kérdésem az, hogyan lehet megakadályozni, hogy ezt a Fidesz ne kampány céljára fordítsa, és ne tovább a következő hatalom megszerzésre szerezze meg. Az első kérdésem. A másik pedig, hogy én úgy látom, hogy az SZDSZ közelenségében a Fidesz szemében, ahogy ők szoktak fogalmazni, egész pályás retámadást folytatnak. Ennek része a székház elleni felelevenített, most már terré fajult esemény, akár az ön esete és több SZDSZ vezetőnek a megtámadása. A kérdésem az az, hogy az székház ügyében mi a konkrét igazság, mert csak amit tudunk róla, mint a médiát. Köszönöm. Ami a kampányt illeti, nem lehetne akadályozni. Tetszenek látni a Széchenyi terves televíziós reklámokat, amelyekről kiderül, hogy az illető, akit a műsor készült, egy fillért nem kapott, egyébként is egy csődben van. Legfeljebb a szereplését kapott egy pár ezer forintot, hazugság sorozatnak egy része. Én úgy vélem, hogy ez nyilvánvalóan egy állami pénzből, tehát a megint közpénzekből, önök pénzéből pártira elköltött kampány, nem lehet megakadályozni ellenzékből. Nem lehet. Egy dolog lehet, hogy elmagyarázni az embereknek, hogy ez hazugság. Ugye itt van a Fidesznek ez a híres lakásprogramja, hogy mennyi pénzt adnak oda, akik új lakást. Én nem tudom, önök hogy vannak, majd én egyetlen egy embert ismerek, aki ezzel tudott élni. Most az illető annyiban tekintem csak tipikus magyar állampolgárnak, hogy neki is, meg a feleségének is volt egy lakás, amit eladtak. Ebből a pénzből megvették az új házat, majd kiadták bérbe, ugyanis most ők, nem mondanak, hol nagykövet az illető. Én róla hallottam, hogy ez a lakástípügyhez volt. Úgy gondolom, hogy nem egy tipikus magyar életpálya, hogy valaki nagykövet lesz, és közben 6000 márka körül keres, és plusz kiadja, na így volt neki elég pénz. De hát azt mondja a Fidesz, hogy kérem szépen én megoldottam azt, hogy az emberek lakáshoz tudjanak jutni, mert hiteleket adok nekik. Csak az emberek azt mondják, hogy hát te hallottál valakit, aki ezzel tudott élni? És akkor kérdezik, hogy nem, senkit. Szóval ugye eladunk három traktort és beszélünk róla. De akkor az a parasztember, hogy nem hallottatok valakit, aki kapott traktort? És előbb-utóbb, nem, nincs ilyen. Nem kapott traktort. Úgyhogy előbb-utóbb ez a dolog szerintem ezzel le lehet bukni. Ami az SZDSZ székházügy papírjára vonatkozik, ott minden papír helytálló. Ami azokban van írva, az úgy történt. A következtetés meg a nagy hülyeség. Szóval egyszerűen azt, hogy ugye vannak ott tények, az SZDSZ eladta a Mérleg utcát, és megvette a Gizella utcát, és volt egy cége, amelyiken keresztül a dolog ment. Ez minden igaz, de hol a törvénytelenség? Ez végig nem derült ki, Horváth Béla előadásából sem derült ki. Azt mondja, hogy SZDSZ kezdett egy fedezetlen váltót. Egy hülyeség. Váltót igen, de nem volt. Ha fedezetlen, akkor most börtönbe ülnek az SZDSZ vezetők, akik ezt aláírták. Az a váltó kidett fizetve. A váltó, én tudom, Horváth Béla arra appellál, hogy a váltó a magyar emberek fejében valamilyen burzsoá, valami szörnyűség. Pedig a váltó az egy fizeti, az egy hitel. A váltó az nem más, mint egy hitel. Aláírom, hogy fizetek. Két hónap múlva ennyit is odaadom. Úgy hívják, hogy váltó. Csak befejezem, hogy igaz tények föl, és úgy van beállítva, mint egy szörnyű bűncselekmény sorozat lenne. Gondolom, hogy sokan elhiszik, biztos.
megjegyzem, az összes párt közül, közélemkutatók felmérése szerint az SZDSZ tekintik ma is a legkevésbé korrupt pártnak a választók összes parlamenti párt között. Ennek nem, nem. Most volt? Akkor egyre korábbit láttam. Ennek a Horváth Béla támadás nyomán romlottunk, de még mindig elég jól állunk nyilvánvalóan. A pert azért indítottuk meg a Horváth Bélával szemben, hogy bíróság mondja ki, ez nem igaz. Én úgy látom, hogy a Fidesz kormány idején a korrupció azért veszélyesebb, mert maguk a Fidesz vezetők, vezető politikusok érintettek az ügyekben. A Schreck Csaba ügyben ugye Kövér Szilárd, Simics Kalajos és feleségeik névén, révén még pár országos Fidesz vezető. A legutóbbi ügyben a Várhelyi Attila, aki a Fidesz választmányi elnöke, ugye az előadja a bíróságon, hogy ő mint polgármester, aki több évig minden évben előterjesztője az önkormányzati üléseken a vagyoni helyzetnek, a költségvetésnek, abban az előző évi bevétel kiadásnak a tényadataival, előadhatja azt, hogy ő hanyag volt és nem tudta, hogy 90 millióval olcsóbban adja el azoknak a cégeknek azt a szolnoki ingatlan együttest, akik támogatták a Fidesz kampányt. Szóval itt van az, ami tényleg morálisan az embereknek az értékítéletét megingatja. Az autópálya ügyekben pedig egy kicsit hadd részletezzük. Ugye három autópálya épült az előző kormányzati ciklusban, azoknak az átlag kilométer költsége mindegyike 1 milliárd alatti volt. Most a Fidesz kitalálta azt, hogy az eddig épült autópályák kilométer összege mínusz 50 millió. Na most, ha a területen épült autópályák összegét számolták volna, akkor olyan 900 millió jött volna ki. Erre kitalálták azt, hogy beleszámolják az átlagba az M0-ás autópályaszakaszt, ami tudva lévő, hogy Pest körül az összes bemenő utat, vasutat keresztezi, tulajdonképpen egy műtárgy halmaz, rengeteg hiddal, zajvédő falakkal, mindennel, 2,9 milliárd annak az átlagköltsége, így természetesen az átlag kijött 1 milliárd 300 millióra, és mondhatják azt, hát kérem, mi a korábbi autópályák átlaga alatt építjük a dolgot. Az igazi veszélye abban van szerintem, hogy a kilométerenkénti 300 millió az körülbelül így jön ki, amit le lehet nyúlni, hogy ilyen óriási összegeket, ha megszereznek csoportok, ebből aztán a bíróságot, ügyészséget, rendőrséget, bárkit meg lehet venni, korrumpálni, és az egész országot morális gödörbe lehet taszítani. Eddig a gondolatmenetig értettem egyet önnek, most mint orvosként hadd mondjam azt, hogy miért nem tudom elfogadni azt, amit az egészségügyi átalakításáról most az SZDSZ hirdet. Vegyük a holland példát, amit önök másolnak, ott körülbelül 18 ezer dollár a GDP, és 3500 dollárt költenek egészségügyre. Nálunk 4000 körüli a GDP, és 400 dollár alatt költünk. Na most, ha azt akarjuk, hogy hasonló színvonalú egészségügyi ellátás legyen, azt nem lehet elválasztani az ország gazdasági fejlettségétől, egészségügyben meg pláne, mert ugyanazokat a gyógyszereket használjuk már, mint amit a holland kollégák, ugyanazokat a kanülöket, eszközöket. Tehát ha én ebből a szeletből egy kicsit arra szintre fel akarok emelni, akkor nagyon sokan rosszabbul kell, hogy járjanak, amennyiben a 3-400 dolláros évi költséget nem tudom megemelni. Ez pedig költségvonzatú dolog. Tehát rövid távon elkerülhetetlen, hogy az egészségügy igen jelentős összeget kapjon. Minden más hasonló átalakításnak, amit ön is mond, annak egyrészt már egy ilyen előzetes konszolidáció végrehajtása a feltétele szerintem, másrészt pedig az ország gazdasági erejének a fokozatos növekedésével lehet majd ezt legalább 8-10 éves periódusban talán. Ennyi, köszönöm szépen. Én köszönöm, hihetlen felkészült. Amit ön fejlőbb alatt, azt nekem papír kellett. Autópálya építő közben egy orvos, amit elismerésem. Nincs köztünk szerintem vita Hollandia és Magyarország közötti különbség megítélésében. Csak azt tenném hozzá, két dolgot tennék hozzá. Az egyik, hogy Hollandiának se volt, az volt mindig ilyen gazdag, hanem valahonnan indultak, és ez egy tyúk-tojás kérdés, hogy hogy tud Magyarország gazdagabb lenni. És az a válaszom, úgy tud gazdagabb lenni, nem már a holnapra, hanem fokozatosan, hogy a közpénzek elszivárgását megakadályozzuk. Tehát ez érdemes elkezdeni azért, hogy gazdagabbak legyünk. Mert jelenleg
Én úgy tudom, javítson ki, hogy Magyarországon az egyfőre jutó egészségügyi levonások talán a legmagasabbak Európában. Miközben ez a színvonal. Most mi következik ebből? Ebből az következik, hogy a pénzek elmennek. Ezért én azt javaslom, hogy először a pénzek elszivárgását akadályozzuk meg, annak érdekében, hogy azt a pénzt, amit mindannyiunktól levonnak, az mind az egészségügybe menjen. És önnek igaza van, ettől még nem lesz Magyarországon holland egészségügy, de talán rá is érünk. Mert Hollandiában azért egy betegszobában szedes televízió is van, én meg azt mondom egyelőre, hogy legyen gyógyszer, és legyen ennivaló, és be lehessen, hogy mondjam, szalvéta és WC-papír. Szóval az igények egyelőre kicsik, szerények, de megvalósíthatóak ebből. És nem kell még a holland szintet elérni. Elég lesz 10 év múlva, ebben egyetértünk. Jó, Mária. Szóka, Mária vagyok. Úgyhogy kérem egy indiszkrét kérdést szeretnék. Ajaj. Mennyire indiszkrét? Szeretném az, hogy az önök kormányzása alatt mi volt az oka annak, hogy a Pintér Sándor, mint országos rendőrfőkapitányt leváltották, ugyanakkor ez a kormány belügyminiszteri alancsánta, ez az egyik. A másik, meg lehetne akadályozni azt a talpat, mert én már föltettem ezt több képviselőnek, ezt a kérdést így, hogy kérem szépen végeredményben a pártok, vagy a nemzet most is 6 pártra szavazott, ugye? Igen. És mindig. Na most kérem szépen, parlamenten belül alakulnak meg itt külön pártok. Ez nem más szerintem, mint a választónak a besapása, mert tehát az például most, ha önt megválasztja az ember, mint SZDSZ-esét, és akkor fogja magát átmegy a kisgazdákot, stb. Hát szóval ez már nem egy, ez nem egy... Na most azt mondom, hogy ezt meg lehetne akadályozni, és szerintem én is kell akadályozni. Mert itt, hogy parlamenten belül egy nem választott pártot, az ugye nem választott. Azt megadályozni, hogy ilyen átüljön a kisgazdákhoz, nem kell. Sehova máshova. Nem. Ugye alkotmányosan úgy néz ki, hogy a parlament, hogy mondjam, mint párt vagy mint frakció, ez nem egy alkotmányos fogalom. Az egy nagyon fontos szabálya a parlamenti demokráciának, hogy a képviselő csak a választóknak, illetve saját maga lelkiismeretének kell, hogy elszámoljon, hogy senki nem kényszerít arra, hogy melyik frakció hogyan. Ezt nehezítettük egyébként az átüléseket, ez a 6 hónapos szabályon, tehát tetszik emlékezni. Azért, hogy ne lehessen csak úgy csábítgatni, azt mondtuk, hogy ha valaki kilép, akkor 6 hónapig legalább legyen független. Ezzel kicsit fékeztük. De egyébként szerintem ez így most nagyjából rendben van, mert hogyha ön úgy érzi, és szerintem jól érzi, hogy az a képviselő becsapta őt, akkor ennek az a árát az a képviselő meg fogja fizetni a következő választáson. Így van rendben. Tehát hibázni szabad, természetesen, de valaki hibázik, és főképp morálisan hibázik, akkor annak megvan a következménye. Nagyon hálás vagyok, hogy a Pintér ügyet föltetszett nekem hozni, mert azt a kérdést kaptam az imént, hogy a Kunce alatt a közbiztonság rossz. Ő belügyminiszter volt, aki irányította önkormányzatokat, a rendőrséget kívülről parancsadási jog nélkül. Az országos rendőrfőkapitány pedig Pintér Sándor volt. És ilyen magas volt a bűnözés. És belügyminiszter lett, és leállt a bűnözés. Hogyan van ez? Tessék nekem elmondani? Ez hogyan lehetséges? Ez miért a Kuncénak a felelősség, és miért nem áll az összefüggésben a Pintérnek a beosztásaival? A Pintérnek azért kellett mennie, mert nagyon magas volt a bűncselekmények száma, és a rendőrség nem volt elég hatékony. Most azt nekem senki nem mondja, hogy Pintér Sándor nem tudott elérni országos rendőrfőkapitányként, azt eléri belügyminiszterként, miközben kiderül, hogy milyen hát piszkos ügyei voltak annak idején, amikor hát bizonyítékoknak az eltüntetése. Itt tartunk 2001 Magyarországán. És én csak szomorúan tudomásul veszem, hogy ezt a Kuncénak a nyakába vallják, amikor van egy sokkal kézenfekvőbb személy,
akinek a nyakába lehet ezt a dolgot varni, és amikor azt mondom, hogy állami maffia, akkor meg vannak sértődve. Legalább ne legyenek finnyásak, ha az igazságot kimondja az ember. Egy igen rövid kérdés, majdnem 60%-a jogász az ország körében, akik ott ücsörögnek. Sok minden dolgot megoldana az, amit javaslok. Hozzanak egy olyan törvényt, hogy ne lehessen egyetlen egy olyan ember, aki se megbukni nem. Mindegy, hogy mit csinál. Van a szent kaszt, aki hozzáférhetetlen. Lássuk az olajmafiát, lássuk a bankot, ugye, amit már Isten tudja, hány ezer milliárd forintokkal megtámadott. Miért nem lehet egyeseket nyilvasszák, hogy Isten megy, ha nincs is rá törvény, zárják be a tornét. Annyi jogász van, érjék el, úgyis vele hiányzik, 3/4 évtel nincs, hogy jó a tizen vannak, amilyen hülye vagyok, én végig nézem, mikor Balekben más úgy tartunk, mert az mindig ott van. Hát tessék javasolni, hogy ezt javasolják Gábi Liborának, soron kívül sürgősséget fogadják el, és akkor nem lesz korrupció, akkor nem lesz sérthetetlen szemszomáit, és hogy ebben nem ellentek. Nem kell a korrupcióra zokodni, az autópályába aranyat tettek, meg az ebben felállva. Máté László is elmányt valóba, igen sok pénze. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Példát mondtam, mondjam. Én is köszönöm. Megkérek bárkit, aki itt ül, hogy mondjon, mert néha elhangzanak fideszes politikusok, elhangzik MSZP-s politikusnak a neve. Mondjanak nekem egyetlen egy SZDSZ-es politikust, aki meggazdagodott. Egyetlen egyet. A Kunce? A Kunce ott lakik abban a tököli házában, ahova nősült annak idején, és semmilyen nincsen. Én a testvérnek van egy vállalkozása, és hát az ellenzék állítja, vagy akkor ellenzék állítja, hogy ennek köze van a Kunce politikai. Ez soha senki erről egy adatot nem tudott mondani, hogy miért. Ez könnyű ezt így belevonni, ugye, ismerik nyilván ezt a kabátlapásos esetet, hát ez történik, ugye, valaki bejelenti, a sajtón, az emberek elhiszik, erre bizonyíték egy fél nem hangzott el. És a Vekler Feri egy olyan ezés a politikus, akinek viszonylag jól megy, neki mindig is jól ment, neki mindig nagy vállalkozásai voltak, és én tudom azt, hogy ez Baranya megyében okoz gondokat, de azt senki nem állítja, hogy a Vekler Feri a politikusságból lett gazdag, hanem ő mindig sok időt töltött azzal, hogy üzleti tevékenységet folytassa, és mondhatják önök azt, hogy Vekler Feri azért képviselő, hogy ne az építőipari dolgait csinálja, hanem legyen képviselő, akkor az lehet, hogy igazuk van. De azt senki nem mondhatja, hogy ő korrupt volt. Tehát ő visszajött volna politikai befolyásával, és abban lett volna gazdag. Ez óriási különbség. Én azt kívánom minden képviselőnek, sőt, minden magyar polgárnak, hogy legyen a Vekler Feri még tisztelően gazdag. Csak ne legyen senki korrupt. Se képviselő, se más. Tehát ezért mondom, hogy én hallok itt neveket, jobb oldalról, bal oldalról, én elfogadom ezeket a neveket, csak tessék mondani, ez SZDSZ-es politikus. És nem tudnak mondani. Ez nem véletlen. Mert az erre mindig az, aki... Tessék. Amikor Kunce Gábornak a felesége kapta meg a tankönyvvel kapcsolatosan valamit. Akkor a nővére. És Magyar Bálint volt akkor az okonyás. Mit kapott meg? Én ismerem, én erről nem tudok, én úgy tudom, hogy ez egy teljesen nyilvános versenytárgyalás volt, amit tettek ajánlat, és ő tett a legjobbat. Na most lehet, hogy most egy kicsit ilyen Mikula történeté válik, mert Mikula is azt mondja, hogy most ilyen, én úgy tudom, hogy ő tett a legjobbat, és megjegyzem, ez nem voltak 100 milliók. Szóval ez egy normál, ismerem a legnagyobb magyar tankönyvterjesztőt, az egy ami az Zala-megyei, dolgoztam neki egyszer, mint mediátor, és ő mondjuk kontrollálja a magyar tankönyvpiacnak a 80%-át. A maradék 20-nak egy részéről lehet szó, úgy tudom, hogy egy szerződés. És még egyszer úgy tudom róla, hogy egy közbeszerzési pályázaton nyilvános ajánlatok közül választották ki,
nem is, a Kuncze még se szerepelt, szóval nem is lehet tudni, hogy ő van mögöttem. Úgyhogy én emögött, én tudomásul veszem, hogy minden mögött kudukból sejtenek, én emögött nem látok, ha látnék, én lennék a legjobban feláborodva. De nem látok ilyet. Tessék? Persze, amikor jobb oldal ezt felhozta, akkor ezt megírták tisztességesen. Én ismerem, én a Gáborral kifejezetten jobb vagyok. És ezt én, ami jó viszonyunk, arra alapszik, hogy ismerem az ő életét is nagyjából. A feleségét is ismerem. Tudom, hogy laknak. Na most, ő nem él jobban, mint korábban élt. Nem él jobban. Úgyhogy nem él luxus körülmények között, nem költözött be egy budapesti palotába, mi tökölöm ugyanabban a házban. Azt mondja, hogy éppen arra volt pénzük, hogy kifertessék a lakást, amikor visszament belé minisztenségbe. Ez szomorú, de inkább lényegcsét szomorú, de legalább tisztességes. Szóval Kuncze Gábor nem gazdagodott meg. És hogyha, mint az állítás, mondjuk a kérdés sugallja, hogy valaki más helyette meggazdagodtatott, akkor ennek lassan most már vissza kéne hozzáállnia. Nem állam meg. Úgyhogy én ebben nem látok korrupciót. Ami pedig az ötletre vonatkozik, én ezt szívesen előterjesztem. A probléma abban van, hogy nem azért nem fogják elfogadni, mert nem jogászok, vagy mert jogá. Azért nem fogják elfogadni, mert jogászok. Pontosan tudják, hogy akkor ebben mi következik, őket érinti. És nem az összeset szól. Én azt szeretném világossá tenni, hogy én, hogy ugyan, a Fidesz frakcióban ül egy csomó tisztességesen, aki nem is korrupt. Megvannak itt félelmét, vagy nyomogatják a gombokat, néha kiabálnak, de ismerek közöttük kiváló embereket. Én egy szűk magról beszélek, szűk magról, akik a Fidesz mondjuk uralják, és azokat tekintem korruptnak. Tehát még ott sem mindenkit. De lehetne neveket sorolni, és mondjuk a Fidesznek szerintem nagy része ebben nem érintett. A Magyar Demokrata Fórum szerintem egy nem korrupt párt. Lehet ott is előfordul korrupció, de nem tekintem a pártot korruptnak. Én egészen biztos vagyok abban, hogy Csapódi Miklós képviselő, akivel én nem értek egyet 120 kérdésben, egy nagyon tisztességes ember. Korrekt, tisztességes, akivel bármikor leülök, megiszom egy korsó sört, és elbeszélgetek. És jobban vagyunk. És tudom, hogy egy tisztességes ember. És nyilván lehetne sorolni. Szóval, hogy egy olyan kép alakulna ki a mai beszélgetésből, hogy én mindenkit, aki velem szembe ül, azt megvádolom, akkor ez a kép rossz. Ez nem így van. Én egy pár emberről beszélek, akik viszont nagyon befolyásosak. Akik a kormány, és a kormány élén vannak. És persze annál rosszabb. De ami számomra még egyszer fontos, az SZDSZ ezekben akkor sem volt érintett, amikor kormányon voltunk, és sem a párt, se pedig abban lévő emberek nem gazdagodtak meg. Az angol egészségi rendszer, amit sokat szoktak írálni,
gyakorlatilag regnáns biztosítók, de nem magánbiztosítók működnek. Szóval megemeli nagyon a költségeket, egyenlőtlenségeket tekintve. A lefülözés kontraszelekció elkerülhetetlen, előbb-utóbb belefutnak a szegény, öreg, kronikus betegek, belefutnak az állami egészségügybe, oda egyre több pénzt kell, honnan ha csökkentjük az adókat, és gyakorlatilag a személybiztosítás és a gazdabiztosítás elválik. És hát ott a méltányosság. Szóval az egészség az egy származott kereslet, ott nem lehet igazán árakat mondani. Nagy az információs asszimetria az orvos beteg között, nagy a bizonytalansága, betegség, felvétel az egyéni hatásosságban, szóval szinte lehetetlen biztosítani. Nagyon nagyobb az externálják. Erre még legjobban a társadalmi biztosítók a legalkalmasabb. És hát a szükségletek alapján társadalmak, nem csak Magyarország, nyugaton és az európai társadalmakban a szolidaritás nagyon erős. Tehát nem fizetős képesség alapján gyógyulunk, hanem akinek szükséglete van, az gyógyulja. Most, hogyha önök a elhatatlan fizetőképesség alapján ellátás csomagokat fognak majd ajánlani a lakosságnak, hihetetlenül megnövelik ezeket a társadalmi egyenlőtlenségeket egészségben is. És ugyanakkor tudjuk, hogy a magyar lakosság egészségállapot tapasztalatokkal is sokkal rosszabb, mint az azonos keretség gyűjtő fő országoké. Tehát rengeteg fennivalóan is ezek állapotok. Én nem vagyok, hogy mondjam, államközpont, én azért vagyok itt, mert ismert ugye rólam, hogy milyen értékrendszerem van. De ennek ellenére úgy gondolom, hogy ma a magyar egészségügynek valóban kell egy konszolidáció, de nem úgy, ahogy ezt 93-ban mindenkinek adunk valamennyit, hogy a felét fizetjük, hogy az egészet. Alapvetően az amortizációs költségeket, az a tőke, az megfelelési költségek, árnyalati költségeket kell, és a bérekben. És aztán nyilván a struktúrák. A struktúrában én nem féltem volna a tulajdonosi struktúrát magánosítani többségi, közösségi tulajdonban, és valójában a közös érdekel, hogy ide jönnek a biztosítók, vagy biztosítók, ide jönnek a különböző ágazatok, hiszen ezek közös érdekek, ezeket meg kell találni, tudom, nagyon kreatív politikai érzékkel, hogy lehet ezeket összeadni, és én ezt tartom megoldásnak majdnem. Jó, hát ez nem fog varázsügyésen megvalósulni, de elindulni ezen az úton, mivel belebukott még egyszer a cseh egészségügy. Tökre mentek a biztosítók. Biztosítás nélkül maradtak emberek századai, lengyelek belerúgtak. Mondom, ha szegény adott, ott nem meg. Ne tessenek erőltetni, mert önt is belerúgtak. Óva inteni. Még egyszer gondolják még, hogy ismerem részletesen azokat is, akik csinálták, ismerem a bizonyos belső anyagokat is. Én tudom, hogy erre nagyon-nagyon nyomás, nagyon-nagyon külső nyomás. Talán nem is, szóval a nagyon sok, talán ezt nem érzik. Nem az egészségügyre akartam, nagyjából ezt mondtam én is, csak másképp. Akkor említse meg, hogy én csak hogy értem, hanem értem a szabadalmat. Következőt javaslom. Azt javaslom, hogy értsük egyet abban, hogy ez a pénz folyási struktúra, ami van, ez nem tartható fenn, mert ha csak, ezt ön is említette, ha csak több pénzt teszünk az egészségügybe, akkor egy kezdőorvos fizetése 50 000-ről fölmegy 55 000-re, és semmit nem oldottunk meg nyilvánvalóan a problémákból, és a kórházak a megkapott többletpénzt alap tudják elkölteni, ha adósságaikat rendezzék, és kezdjék el az adósságtermelést. Ebben egyetértünk, gondolom. Most akkor értsünk helyet abban is. Persze, ebben, akkor ez a második, amiben értjük, és akkor három van. Hogy bele kell tenni azt a pénzt, amely annak a feltétele, hogy a dolog el tudjon kezdeni működni. Szóval a konszolidáció nélkül ezt a romhalmazt, ezzel is mit kezdeni. És akkor a harmadjára értsünk egyet abban, hogy ha vannak is egészség, tehát egymással versengő biztosítók, az államnak ebből kivonulnia nem szabad. És akkor abban nem értünk egyet legfeljebb, és akkor érdemes megvitatni, hogy baj-e az, tényleg baj-e az, hogyha
A betegellátásban jelentős különbségek vannak. Akkor, ezt szeretném aláhúzni, akkor, ha mindenki, hangsúlyozom, mindenki, a legszegényebb is az úgynevezett alapellátást, tehát az, ami az emberi méltósághoz szükséges, alapellátást megkapja. Mert azt tapasztalom, ugye 47 évesen, és végigélve mondjuk, életem, hogy ezt a kádárizmus alatt annak kezdetén egy nehezebb időszakában, aztán egy valamivel jobb időszakában, a rendszerváltáson keresztül, az egyenlőség az mindig a minimumon jön létre. Ottól Kanada más. Kanadával egyenlőség magas szinten jön létre. Közép-Európa, én meg nem mondom önöknek, hogy milyen társadalom, pszichológiai jogok miatt az egyenlőség mindig a minimumon jön létre. És ebből kimászni akkor lehet, hogyha elfogadom azt, hogy az, akinek több pénze van, az magasabb ellátást kap, ami egyébként teszem hozzá nem fejt az orvosi ellátásban magasabb, hanem a rákapcsolódó szolgáltatásokban. Ezen az egészségügy tud egyébként keresni. Igen, tud keresni. És én ezt elvállalnám, ezt a különbségtételt, még egyszer hangsúlyozottan aláhúzva azt, hogy azzal a feltétellel, hogy az alapellátás mindenkinek jár, annak is, akinek nincsen pénz a biztosítás. Akar valamit még mondani. Miért vesznek ki többet? Mert így van, ez tény, ez nem lehet tudatkozni. Hozok önnek cikkeket, mérhető. Regresszívé teszik a rendszer. Progresszív csak ott, tehát a költség és a bevétel és a kiadás, ahol ugye fizetőképesség alapján finanszíroznak, mert ott csak azok veszik igénybe, akik egyébként meg tudják fizetni. Tehát az ilyen rendszerek a fizetőképesség alapján fizetnek, nagyon lehet, vagy finanszíroznak, vagy működtetnek, az nagyon leegyszerűsítve, vagy drága, vagy nem igazán. Tehát aki meg tudja fizetni, drága, jó minőséget is kap, aki meg nem tudja, annak meg nincs. Ez progresszív. De hogyha úgy tekintjük a társadalmi hasznot, akkor ebből rengetegen kimaradnak, és itt van a gond. Tehát többet, igenis, hogy többet kivesznek, mint amit befizetnek, hiszen esetenként ön is tudja, épp azért kell a biztosítás, hogy a kockázatokat megosszuk. Mert hiszen van, aki egy életen át nem tud annyit befizetni, amit mondjuk egy többszörös politraumatizált, vagy akár egy nagyon súlyos rákbetegnek költünk. Szóval én nem gondolnám, és ezt nem én mondom, én nem vagyok ilyen okos, én ezt gondolom, meg gondolkodom is, persze. De számomra mértékadó egészség közgazdászok, és még egyszer mondom, világban visszakemmek, hogy értenek ehhez, óvják a magyar egészségkormányzatot, és már óvták a megelőzőt, nem csak ezt a korábbi is, mert ez mindig van volt, mert hiszen a proxit már bevezették. Tökre is ment még egyszer magam a cserekezetet. Igen, azt hiszem, hogy akkor abban kéne értenünk, hogy ehhez óvatosan kell hozzájárulni. Az állam nem vonulhat ki a dolog mögül, mert akkor én ezt most nem szidalomként mondom, hanem leírásképpen egy amerikai Egyesült Államok alakulhat ki, amit el kell kerülnünk, mert Európában és Magyarországon élünk, de abban, hogy a pénzek észszerűbb felhasználásának az intézményes garanciáit meg kell találni, és ez az egymással versengő, ezt úgy érzem, a kettő összeérthető. Ha meghagyjuk az egészségügyi pénztárt abban a formában, ahogy van, én őszinte leszek magam, én nem hiszek abban, hogyha kínálom a fideszes, és beül a szabad demokrata, az a különbség lesz, hogy az nem fog lopni, nagyon bízom benne. De abban, hogy észszerűen lesz-e felhasználva az a pénz, ebben nem hiszek, mert az a tapasztalatom, és Magyarországnak az a tapasztalata, hogy a közpénzek, a pénzekről az állam nem képes hatékonyan gondoskodni. Ez a tapasztalat. És ott, ahol a pénzek átkerülnek egy privát szférába, ott azonnal hatékonyabbá válik. De hogy ebből fájdalom van, tehát valaki tönkre megy, ez biztos. Ott kell lenni mögött az államnak, aki ha baj van, akkor alányul, de mégis az egymással versengő rendszerről derül ki azt, hogy jobb az igénybevevők számára. Ma az, hogy egy gazdagabb ember többet vesz ki az egészségügyből, ez annyiban nyilvánvalóan igaz, hogy épp úgy fizetjük a biztosítást, mint a szegények,
de nem tudom, ebben a teremben, és itt nem gazdagok ülnek, hogy van-e valaki, aki fogorvoshoz, nem maszek fogorvoshoz megy, hanem az ügyet STK-ba. Mert nem, hanem ha inkább megfizeti, és hát a kétszeresen finanszírozza meg a dolgot, hát ez is tűrhetetlen. Vannak ezek a magánklinikák, akik azok az emberek, akik magas fizetésből, hát sokat fizetnek be az egészségügyi központi alapba, ezt a pénzt még egyszer megfizetik azért, hogy ne az állami egészségét vegyék igénybe. És még így is képesek megkapni, hát úgyhogy duplán fizetik azt a szolgáltatást, hogy egy kellemes helyen, nem kell sorbálni, most hadd ne mondjak ilyen képek az emberben fölmerülnek, hogy a vizeletes üveggel nekünk kell rohangászni, nevünket kiabálják, ott állunk sorba a sár. Szóval borzalmas helyzet. És a magánintézetek megoldódnak. És ezek az emberek, akik ezt igénybe veszik, hogy ő mondja, duplán veszik ki a pénzt, duplán veszik ki a szolgáltatást, egyszer befizetik, és egyszer még külön megfizetik. De azért nézzük meg azt, hogy, és ön ez, mint orvos jobban ért, mint én mint állampolgár, és mint néha az egészségügy szolgáltatását igénybe vevő valaki, nekem erről vannak tapasztalataim, tehát csak azokat megosztom, akkor ezek elég meggyőző dolgok, hogy nem lehet, ugye engem behívnak mondjuk egy kisebb operációra. És akkor behívnak kedden, hogy menjek oda éjgyomorral reggel, délután kerülök sorra, mire vért vesznek, és hazaküldenek. Jöjjek vissza másnap, és akkor három nap csak mire az összes vizsgálatot elvégzik. Ötödik nap tudok befeküdni a kórházi ágyba. Amikor ezt egy költségérzékeny egészségügyi intézmény három óra alatt megoldja. És ez csak azért van így, mert nem érdekel. Tehát érdekelté kell tenni ebben. Úgyhogy én hihetetlen pazarlást látok ma, és ennek keresik az intézményes megoldását, de abban önnel teljesen egyetértve, hogy most nem úgy működik, hogy hirtelen az egész piac, hogy itt van, és az államot oda mögül kivonul. És egy tudás alatt tudod fölépíteni, amire aztán rámert a biztosító, és akkor majd rend lesz. Mert az úr tudja, hogy itt Pécsek is volt olyan műintézet, nem mondom a nevét, ahol 460 ezer év még a Kádár időben kapta a gépet egy valaki miatt, aki annyi fáradtságot nem vett, hogy valakit megkért volna, hogy húzzák már el óra lát, már mondta, hogy tényleg az van alatta, és ilyen volt legalább 3 ezer. Nem véletlen, amikor Sáros István ír egy novellát, ugye, amit a tévére is fölvitte, 110 földhoz úgy érezte, hogy róla szó. Hát ezt a megcsontosodott, meggörcsödött, mert én vagyok valaki, ti meg marhák vagytok, ezt szüntessék meg, nem a pénzkért, és akkor majd lesz benne. Nem tudom, van még kérdés, mert lassan... Nekem csak egy rövid kérdésem volna, csak hogy utalást tett arra, hogy az MSZP és SZDSZ, ha a kormányt alapíthatna választások után, akkor nyilván, hogy a bizonyos jelenleg kormányon lévők hát büntetésre számíthatnak. Milyen ügyességgel tudna ezt elképzelni? Volt Péter Én nekem az az érzésem, hogy Polt Péter nem pártsemlegesen végzi a tevékenységét. Nekem ez a benyomásom. Hogy Polt Péter együtt tud...
kaptunk választ végül is, talán csak egyre nem, hogy végül is a 62-63 talán azon a papírgyűjtő versenyen kiszerepelt jobban a Komócsin testvérek, vagy Hőrsi Mátyás, de hát van azért ennél nagyobb gondunk, és reméljük, hogy az is megoldódik. Köszönöm a figyelmüket, köszönöm a válaszokat, jó éjszakát kívánok! Thank you.